Halálos zavargások a kormánynak azon terve miatt, amellyel hiteleinek bedőlését szeretné elkerülni. A munkanélküliség. Egyes szakértők szerint növekszik és növekednie kell. Csak azért, mert Ez feleslegünk mind van a kölcsönzött termékekből. pénz. És az adósság külföldi bankok birtokában van. Kedvező Nehéz megjósolni, személyi hogy formájában. Keresse az bankfiókjainkban USA bombatámadást a legújabb tervez akciós Irán ellen. termékeinket. Meg nem erősített információk szerint Tűrős cigaretta formájában, ami megadja azt az ízt és azt Amerika az érzést. terrortámadásokat szponzorál Iránban. Exkluzív kannásbor. Menő vagy? Akkor hívd a képernyőn Nos, a nagymamám látható egy számot. nagyszerű ember volt. Megtanította a Monopoly játékot játszani. Megértette, hogy a játék lényege a birtoklás. Mindent felhalmozott, amit csak tudott, és végül ő uralta a játékot. És a végén mindig ugyanazt mondta nekem. Rám nézett és azt mondta, egy nap majd megtanulod, hogyan játszd a játékot. Egy nyáron, aztán minden nap reggeltől estig monopoliztam, és azon a nyáron megtanultam, hogyan kell játszani. Rájöttem, hogy csak úgy nyerhetek, ha teljes eltökéltséggel felhalmozok mindent. Megértettem, hogy a pénz és a birtokok ebben mérik ki, milyen jól játszik. A nyár végére már könyörtelenebbé váltam, mint a nagymamám. Képes voltam akár áthágni a szabályokat, csak hogy nyerhessek. És azon az őszön leültem vele játszani. Mindent elvettem, amilyen csak volt. Végignéztem, hogy az utolsó dollárját is átadja, és legyőzötten távozik. De még volt valami, amit meg akart tanítani nekem. Azt mondta, most pedig mind megy vissza a dobozba. Az összes ház és hotel, minden vasút és közüzemi vállalat, minden ingatlan és az összes csodálatos pénz. Most ez mind megy vissza a dobozba. Semmi sem volt igazán a tiéd. Izgalomba hozott egy kis időre, de ez mind itt volt, mielőtt leültél az asztalhoz. És még utánad is itt lesz. Játékosok jönnek, játékosok mennek. Házak és autók, címek és ruhák, még a tested is. Mert az az igazság, hogy minden, amihez ragaszkodsz, amit elfogyasztasz vagy felhalmozol, az mind megy vissza a dobozba, és elveszítesz mindent. Szóval meg kell kérdezned magadtól, mikor végre megkaptad a nagy előléptetést, miután nyílbeütötted életed üzletét, mikor megvásároltad a tökéletes otthont, mikor megteremtetted a pénzügyi biztonságot, és megmásztad a siker létráját a lehető legmagasabb fokig, és az izgalom elmúlik, mert el fog múlni. Akkor mi van? Milyen messze kell elmenned ezen az úton, hogy meglásd, hová vezet? Bizonyára belátod, hogy soha nem lesz elég. Szóval fel kell tenned magadnak a kérdést, mi az, ami számít?
Amikor fiatalként New Yorkban nevelkedtem, nem voltam hajlandó felesküdni az amerikai zászlóra. Természetesen az igazgató irodájába küldtek, és ő megkérdezte, miért nem esküszöl fel a zászlóra? Mindenki megteszi. Azt válaszoltam, régen mindenki azt hitte, a föld lapos, de ez nem tette lapossá. Azzal érveltem, hogy Amerika mindent más kultúráknak, más nemzeteknek köszönhet, így én inkább tennék esküt a földnek és minden lakójának. Szükségtelen mondanom, hogy röviddel ezután végleg otthagytam az iskolát. Egy labort állítottam fel a szobámban. Ott kezdtem el a tudományt és a természetet tanulmányozni. Felismertem, hogy az univerzumot törvények szabályozzák, és hogy az ember és a társadalom sem vonhatja ki magát e törvények alól. Aztán jött az 1929-es összeomlás, amit ma úgy hívunk, a nagy gazdasági válság. Fel nem foghattam, hogy miért maradtak milliók munka és otthon nélkül. Éheztek, miközben az összes gyár ott volt. Az erőforrások nem változtak. Akkor jöttem rá, hogy a gazdaság játékszabályai eredendően hibásak. Röviddel ezután következett a második világháború, amelyben különböző nemzetek törekedtek egymás szisztematikus elpusztítására. Később kiszámoltam, hogy az összes pusztítás és az összes elpocsékolt erőforrás, amit a háborúra használtak, könnyedén kielégíthette volna minden ember szükségletét a bolygón. Azóta nézem az emberiséget, ahogyan a saját sírját ássa. Láttam, amint a ritka és értékes erőforrások folyamatosan vesztek kárba és semmisültek meg, a profit és a szabad piac nevében. Láttam, hogyan alacsonyították le a társadalmi értékeket közönséges mesterkélt anyagiassággá és ész nélküli fogyasztássá. És láttam, hogy a pénzügyi hatalmak hogyan irányítják az állítólagos szabad társadalmak politikai felépítését. 94 éves vagyok, és attól tartok, hogy az álláspontom ugyanaz, mint 75 évvel ezelőtt. Ennek a szarságnak el kell tűnnie. Tudós vagy, és valamikor az életed során elkerülhetetlenül beleverték a fejedbe, hogy a természet és a nevelés a viselkedést meghatározó két tényező, és ezek közt legalább akkora az ellentét, mint a Coca-Cola és a Pepsi, vagy a görögök és a trójaiak között. A természet és a nevelés ellentéte mostanra a végletekig leegyszerűsített magyarázata lett annak, hogyan vészel át egy sejt egy energiaválságot, de akár annak is, hogy mitől válunk azzá, akik vagyunk, beleértve személyiségünk legegyedibb szintjeit is. Az eredmény egy teljesen hamis kettősség a természet köré építve, amely meghatározza minden ok-okozati összefüggés alapját. Az élet maga a DNS, a kódok kódja, a Szent Grál, és mindent ez irányít. A másik véglet egy sokkal szociálisabb tudományos elmélet, amely szerint mi szociális organizmusok vagyunk, és a biológia csak a nyálkás penészekre vonatkozik. Amit ehelyett tapasztalunk, az az, hogy gyakorlatilag lehetetlen megérteni, hogy a biológia hogyan működik, ha nem vesszük figyelembe a környezetet. Az egyik legőrültebb, potenciálisan legveszélyesebb felfogás ez. Ó, ez a viselkedés a génekben van. A modern biológia mindenféle nehezen értelmezhető dolgot jelent, de a legtöbb embernek rögtön az jut eszébe, hogy az élet előre meghatározott. A biológiában
és a genetikában gyökeredzik. A gének olyan dolgok, amiken nem lehet változtatni. Elkerülhetetlenek, tehát miért is pazarolnál energiát arra, hogy megpróbáld helyrehozni? Miért is fektetnél bele társadalmi energiát a fejlesztésébe? Hisz az egész úgyis elkerülhetetlen és megváltoztathatatlan. Ez pedig óriási badarság. Széles körben elterjedt hiedelem, hogy az olyan betegségeket, mint a figyelemhiányos hiperaktivitászavar gének okozzák, hogy a skizofrénia és hasonló problémák genetikai eredetűek. Épp ellenkezőleg. Semmi sincs genetikailag programozva. Vannak nagyon ritka betegségek, de nagyon kevés és nagyon ritkán fordulnak elő az emberekben, amelyek valóban genetikailag programozottak. A legtöbb komplex betegséghez rendelhető genetikai komponensek, amelyek hajlamossá tehetik az egyént az adott betegségre, de a hajlam nem ugyanaz, mint a predesztináció. A betegségek okának a genomban való keresgélése kudarcra volt ítélve, még mielőtt bárki egyáltalán gondolt volna rá, mert a legtöbb betegség nem genetikailag meghatározott. A szívbetegségek, rák, szélütés, reumás betegségek, autoimmunbetegségek általában, elmebetegségek, szenvedélybetegségek, egyikük sem genetikailag meghatározott. Az emlőrák esetében például 100 beteg közül csak 7 hordozza az emlőrák géneket. 93 nem. Nem mindenkiben alakul ki az emlőrák. A gén nem olyan dolog, ami a környezettől függetlenül eredményez egy bizonyos viselkedést. A gének különböző módon teszik lehetővé, hogy a környezetünkre reagálhassunk. Úgy tűnik, hogy némely kora gyermekkori behatás és gyermeknevelési forma hatással van a gének megnyilvánulására. Valójában ki- és bekapcsol különböző géneket, hogy egy másik fejlődési pályára állítson, ami illeszkedik az adott világhoz, amiben élned kell. Vegyünk egy példát. Végeztek egy tanulmányt Montrealban öngyilkosság áldozataival. Boncolással megvizsgálták ezeknek az embereknek az agyát, és kiderült, hogy ha egy öngyilkost, aki általában fiatal felnőtt, gyerekkorában bántottak, ez a bántalmazás genetikai változást okozott az agyban, ami hiányzott azoknak az agyából, akiket nem bántottak. Ez egy epigenetikus hatás. Az epi azt jelenti fölötti. Tehát az epigenetikus hatás az, amikor egy környezeti hatás be vagy kikapcsol bizonyos géneket. Új-Zélandon végeztek egy megfigyelést egy Dunedin nevű városban, ahol néhány ezer egyént vizsgáltak születésüktől fogva a 20-as éveikig. Az eredmény az volt, hogy azonosítani tudtak egy genetikai mutációt, egy abnormális gént, aminek volt valami köze az erőszakosságra való hajlamhoz, de csak akkor, ha ez az egyén gyerekkorában ki volt téve súlyos bántalmazásnak. Tehát a gyerekek ezzel az abnormális génnel nem lettek hajlamosabbak az erőszakra, mint bárki más, sőt valójában kisebb volt az erőszakosság aránya, mint a normális génekkel rendelkező embereknél, de csak is abban az esetben, ha nem bántalmazták őket gyerekkorukban. További nagyszerű példája ez annak, hogy a gének nem mindenhatóak. Létezik egy különleges technika, amivel kivesznek egy bizonyos gént egy egérből, így sem az egér, sem az utódai nem fognak rendelkezni ezzel a génnel. Kiütötted ezt a gént. Tehát itt van ez az egyetlen gén, egy fehérje, ami a tanuláshoz és az emlékezéshez kapcsolódik, és ezzel a mesés mutatvánnyal kiütötted ezt a gént, ezáltal kapsz egy egeret, amelyik nem tanul. Ó, az intelligencia genetikai alapja. Amit kevésbé láttak tisztán ebben a mérföldkőnek számító tanulmányban, amit a média jobbról-balról felkapott, hogyha fogod ezeket a genetikailag károsított egereket, és az átlagosnál sokkal gazdagabb, serkentőbb környezetben neveled őket, teljesen legyőzik ezt a hiányt. Úgyhogy ha valaki mai értelemben azt mondja, ó, ez a viselkedés a génekben van, már ha egyáltalán értelmezhető ez a kifejezés, akkor a következőt mondod. Genetikai hozzájárulás van abban, ahogyan a szervezetek
reagálnak a környezetre. Gének befolyásolhatják, mennyire kész egy szervezet megküzdeni egy adott környezeti változással. Ez nem az a verzió, ami a legtöbb embernek a fejében van, és ne tűnjön túl szónokiasnak, de ha a régi értelemben szajkózod, hogy ez a génekben van, akkor nem jársz messze a fajnemesítés történetétől és ehhez hasonlóktól. Ez egy nagyon elterjedt téveszme, és eléggé veszélyes is lehet. Egy ok, amiért az erőszak biológiai magyarázata, egy ok, amiért ez a feltevés potenciálisan veszélyes, nem csak félrevezető, hanem tényleg képes kárt okozni, mert ha elhiszed ezt, nagyon egyszerű azt mondanod, nos, semmit sem tehetünk, hogy megváltoztassuk az emberek erőszakra való hajlamát. Mindössze annyit tehetünk, hogy megbüntetjük, elzárjuk vagy kivégezzük őket. De nem érdemes azon gondolkodni, hogy megváltoztassuk a szociális környezetet, vagy a szociális előfeltételeket, ami az embereket erőszakossá teheti, mert az lényegtelen. A genetikai érvelés megengedi nekünk azt a luxust, hogy figyelmen kívül hagyjuk a múlt és jelenbéli szociális tényezőket. És Louis Menand nagyon ravasz szavaival, aki a New Yorkerbe írt, minden a génekben van. Ez egy olyan magyarázata annak, ahogy a dolgok vannak, ami nem veszélyezteti azt, ahogy a dolgok vannak. Miért kéne valakinek boldogtalannak éreznie magát, vagy antiszociális viselkedést felvennie, amikor ez az ember a Föld legszabadabb és legvirágzóbb nemzetének a tagja? Az lehetetlen, hogy a rendszerben van a hiba. Valami biztosan rosszul lett összekötve valahol. Ez egy jó megfogalmazás. A genetikai érvelés egy egyszerű megfutamodás, ami lehetővé teszi számunkra, hogy figyelmen kívül hagyjuk a társadalmi, gazdasági és politikai tényezőket, amelyek tulajdonképpen sok problémás viselkedés hátterében állnak. A függőségeket általában droggal kapcsolatos problémáknak tartják. De tágabb értelemben én úgy definiálom, mint bármely viselkedést, ami erős vággyal és ideiglenes megkönnyebbüléssel jár, de hosszú távon negatív következményei vannak, és az önkontroll elvesztését eredményezi. Tehát a személy szeretné abba hagyni, vagy megígéri, hogy abba hagyja, de mégsem képes megtenni. Ha ezt megérted, akkor te is láthatod, hogy sokkal többféle függőség létezik, mint pusztán a drogfüggőség. Létezik munkamánia, vásárlási függőség, internetfüggőség, játékfüggőség. Létezik hatalomfüggőség. Emberek, akiknek hatalmuk van, de egyre többet és többet akarnak, soha semmi nem elég nekik. Felvásárlás, vállalatok, amelyeknek muszáj, hogy egyre többet és többet birtokolhassanak. Az olaj iránti függőség, vagy legalábbis a vagyon és a termékek iránt, melyek az olaj miatt hozzáférhetőek. Nézd meg a negatív környezeti következményeket. Elpusztítjuk azt a földet, amin élünk, csak azért, hogy kielégítsük ezt a függőségünket. Manapság ezek a függőségek már sokkal károsabbak a szociális következményeikben, mint a kokain vagy heroin függősége a betegeimnek, akiket East Side belvárosában kezelek. Ám ezek mégis jutalmazott és tiszteletre méltónak tartott függőségek. A dohányvállalat vezetője, aki magasabb profitot mutat fel, sokkal nagyobb jutalmat kap. Neki nem kell törvényi vagy bármilyen más negatív következményekkel szembenéznie. Sőt, valójában nagy tiszteletben álló tagja több más vállalat igazgató tanácsának is. Ellenben a dohányfüsthöz kapcsolódó betegségek 5,5 millió embert ölnek meg évente világszerte. Az Egyesült Államokban ez a szám 400 000. És milyen függőségük van ezeknek az embereknek? Profit függőségük. Olyan mértékű a függőségük, hogy tagadják cselekedeteik másokra gyakorolt hatását, ami tipikus a szenvedélybetegeknél, a tagadás. És ez egy tiszteletre méltó dolog. Tiszteletre méltó a profit iránti függőség, nem számít mi az ára. Tehát, hogy mi az elfogadható és tiszteletre méltó, az egy roppant önkényes jelenség a társadalmunkban, és úgy tűnik, hogy minél nagyobb kárt okoz, annál tiszteletre méltóbb a függőség. Van egy általános mítosz, miszerint a drogok önmagukban függőséget okoznak. Valójában a drogok elleni háború azon az ötleten alapul, hogy ha megszüntetjük a beszerzési forrást, akkor le tudjuk küzdeni a függőséget. Nos, ha tágabb értelemben tekintünk a függőségre, akkor láthatjuk, hogy önmagában semmi sem okoz függőséget. Nincs olyan anyag, nincs olyan drog vagy viselkedés, ami önmagában függőséget okozna. Sokan mennek el vásárolni anélkül, hogy boltkórossá válnának. Nem mindenki lesz ételfüggő vagy alkoholista.
Az igazi probléma, ami igazán kiteljesedetté teszi a függőséget, amikor egy függőségre hajlamos egyén találkozik egy potenciálisan függőséget okozó szerrel vagy viselkedéssel. Röviden, nem a drog az, ami függőséget okoz, hanem az egyén fogékonysága okozza a függőséget arra a bizonyos anyagra vagy viselkedésformára. Ha szeretnénk megérteni, mi teszi az embereket fogékonnyá, akkor az élettapasztalatokat kell vizsgálnunk. A régi felfogás, bár régi, de még mindig széles körben fenntartott, hogy a függőségeknek genetikai okai vannak, tudományosan egyszerűen fenntarthatatlan. A valódi magyarázat az, hogy bizonyos élettapasztalatok teszik az embert fogékonnyá. Tapasztalatok, amelyek nem csak az ember személyiségét és pszichológiai szükségleteit alakítják, hanem bizonyos módon az agyat is. És ez a folyamat a mélyben kezdődik. Kimutatták például, hogy ha az anyát a terhesség alatt stressz éri, a gyermeke valószínűleg rendelkezni fog olyan jellemzőkkel, amelyek hajlamossá teszik függőségekre. Ennek oka az, hogy fejlődését a pszichológiai és szociális környezet formálja. Tehát az emberi lény biológiáját már az anyamében szerzett tapasztalatok is programozzák. A környezeti hatások nem a születésnél kezdődnek, tehát már magzatként ki vagy téve mindazon információnak, ami az anya vérkeringésén keresztül érkezik. Hormonok, tápanyagszintek. Egy jó iskola példa erre az úgynevezett holland éhínség. Amikor a nácik elfoglalták Hollandiát, bizonyos okokból úgy döntöttek, hogy elviszik az összes ételt Németországba. 3 hónapig mindenki éhezett Hollandiában. 10 000-ek haltak akkor éhen. Mi a holland éhínség effektus? Ha az éhínség a terhesség második vagy harmadik harmadára esett, ez idő alatt a tested megtanult valami nagyon egyedülálló dolgot. Tehát a terhesség második és harmadik harmadában a test megpróbál a környezettől tanulni. Mennyire fenyegető a világ odakint? Mennyire bőséges? Mennyi tápanyagot kapok az anya vérkeringésén keresztül? Ha éhező magzat voltál abban az időben, a tested örökké arra lesz programozva, hogy nagyon-nagyon zsugori legyen a cukorral és zsírral, és raktározzon el minden kis darabot belőle. Ha a holland éhínség idején magzat voltál, fél évszázaddal később, azonos körülmények között, sokkal valószínűbb, hogy magas lesz a vérnyomásod, túlsúlyosságra és anyagcserezavarra hajlamos leszel. Ez nagyon meglepő környezeti hatás. Ha egy laboratóriumban vemhes állatokat stresszelnének, akkor a kölykeik nagy valószínűséggel kokaint és alkoholt fogyasztanának felnőttként. Érvényes ez az emberi anyákra is. Egy brit tanulmányban a terhesség alatt erőszakot átélt anyáknak a szülés idején magasabb a kortizol nevű stresszhormon szintjük a méhlepényben, és gyermekeik nagyobb valószínűséggel kerülnek olyan állapotba, amely hajlamossá teszi őket függőségekre 7-8 éves korukra. Tehát a mélybeli stressz már előkészíti a fegyvert mindenféle mentális betegségre. Egy izraeli tanulmány készült olyan anyák gyermekeiről, akik az 1967-es háború kezdete előtt voltak terhesek. Ezek a nők természetesen nagy stressz alatt álltak, és a gyermekeik nagyobb számban szenvednek skizofréniában, mint az átlag népesség. Tehát számos bizonyíték van arra, hogy a születés előtti behatások nagy mértékben befolyásolják az emberi lény fejlődését. Az emberi fejlődés, különösen az agy kifejlődése többnyire a környezet hatása alatt történik, és többnyire a születés után. Ha hasonlatképpen vesszük a lovakat, amelyek már az életük első napján képesek futni, láthatjuk, hogy mi eléggé alulfejlettek vagyunk. Mi nem érjük el ugyanazt a neurológiai koordinációt, egyensúlyérzéket, izomerőt, éles látást, csak 1,5-2 éves korunkra. Ennek oka, hogy az agy kifejlődése a lovakban a mély biztonságában történik, az emberben viszont a születés után. És ennek oka egyszerű evolúciós logika. Amint a fej, ami emberekké tesz minket, nagyobbá válik, az előagy is növekedésbe kezd, és valójában ez az, ami létrehozza az emberi fajt. Ugyanakkor 2 lábon járunk, ami a medence szűkülését okozza. Tehát a medencén keskeny, a fejünk nagy. Bingo, korán kell születnünk. Ez azt jelenti, hogy az agy kifejlődése, ami más állatokban a mélyben történik, nálunk a születés után, környezeti hatások alatt.
A neurális darwinizmus fogalma egyszerűen azt jelenti, hogy azok az áramkörök, amelyek megfelelő bemenetet kapnak a környezetből, optimálisan fejlődnek ki. Amelyek viszont nem, azok nem optimálisan, vagy esetleg egyáltalán nem fejlődnek ki. Ha egy újszülött gyermeket, aki egészséges szemekkel született 5 évig egy teljesen sötét szobában nevelsz, vak lesz az élete hátralevő részére, mert a látás áramköröknek fényre van szükségük a kifejlődéshez. És anélkül még a születéskori kezdetleges áramkörök is végleg elsorvadnak, és helyettük újak sem fejlődnek ki. Fiatalkori élményeink jelentős mértékben képesek alakítani felnőttkori viselkedésünket. Különösen a korai élmények, melyeknél tudatos memóriánk még nincs kifejlődve. Kiderült, hogy kétféle memória létezik. Az explicit memória, amellyel képes vagy tudatosan visszaemlékezni tényekre, részletekre, epizódokra vagy körülményekre. A tudatos memóriáért a hippokampusz felel, és el sem kezd kifejlődni életünk első másfél évében, és még sokáig nem is fejlődik ki teljesen. Ezért van, hogy szinte senki sem emlékszik semmire élete első 18 hónapjából. Azonban van egy másik fajta memória, amit implicit memóriának hívunk. Lényegében érzelmi memória, ahová az érzelmi behatások és az ezekhez kapcsolódó gyermeki értelmezések bevésődnek az agyba, idegi áramkörök formájában, és amelyek tudatos emlékezés nélkül is működőképesek. Hogy egy konkrét példát mutassak, az örökbefogadott gyermekek gyakran egész életükben elutasítottnak érzik magukat. Nem emlékeznek az adoptálásra. Nem emlékeznek rá, hogy elváltak szülőanyjuktól, mert nincs mivel emlékezniük rá. De az érzelmi memóriájukba mélyen belevésődött az elválás és az elutasítás. Ezért sokkal inkább hajlamosak elutasítottnak érezni magukat, és könnyen zaklatottá válnak, amikor elutasítást tapasztalnak mások részéről. Ez nem egyedül az adoptált emberek esetén figyelhető meg, de bennük különösen erős az implicit memóriájuk ezen hatása miatt. A kutatási anyagok alapján, amit a saját tapasztalatom is alátámaszt, majdnem minden komoly függőségben szenvedőt súlyos bántalmazásért gyermekkorában, vagy súlyos érzelmi veszteséget szenvedett el. Az ő érzelmi vagy implicit emlékeik egy olyan világról szólnak, ami nem biztonságos, nem segítőkész. A gondviselők nem megbízhatóak, a kapcsolatok nem elég biztonságosak ahhoz, hogy az ember őszintén megnyílhasson. Többnyire igyekeznek távol tartani magukat az igazán intim kapcsolatoktól. Nem bíznak a gondozóikban, az orvosokban, és másokban sem, akik segíteni próbálnak. A világot általában veszélyes helynek látják. Ez szigorúan az implicit memória hatása, amely sokszor olyan eseményekhez kapcsolódik, amikre nem is emlékeznek. A koraszülött gyermekek gyakran inkubátorban vagy egyéb szerkentyűkben és gépekben tartózkodnak hetekig, esetleg hónapokig. Ma már tudjuk, hogy ha ezeket a gyermekeket megérintik, vagy megsimogatják a hátukat, akár csak 10 percre egy nap, az elősegíti az agyuk fejlődését. Szóval az emberi érintés a fejlődés egy hozzávalója, és tulajdonképpen azok a gyerekek, akiket sohasem vesznek karba, meghalnak. Ennyire alapvető szüksége az embernek a karbavétel. Társadalmunkban egy sajátos tendencia mutatkozik, miszerint a szülőknek azt javasolják, ne vegyék karjukba a gyermeket. Ne vegyék fel a síró gyermeket, nehogy elkényeztessék, és inkább vegyék rá, hogy átaludja az éjszakát, mint hogy a karjukba vegyék. Ami pontosan az ellentéte annak, amire a gyermeknek szüksége van. És bár ezek a gyermekek idővel visszaalszanak, mert feladják, és az agyuk egyszerűen kikapcsol, így védekezve azzal a veszélyhelyzettel szemben, hogy tényleg magukra hagyták őt a szülei, az érzelmi memóriájukban az rögzül, hogy a világ fütyül rájuk. Rengeteg ilyen különbség rögzül az élet korai szakaszában. Bizonyos értelemben a szülők saját tapasztalataikat örökítik át gyermekeikre arról, hogy milyen nehéz vagy könnyű az élet, akár az anya depresszióján keresztül, vagy mert a szülők könnyen dühösek lesznek a gyerekre, mert nehéz napjuk volt, vagy csak túl fáradtak a nap végére. És ezek nagyon erős programozó hatással vannak a gyermekek fejlődésére, amiről ma már sokat tudunk. De ez a fiatalkori érzékenység nem evolúciós hiba. Számos különböző fajnál megfigyelhető. Még a palánták esetében is van egy korai alkalmazkodási szakasz a környezethez, amelyben felnőnek, de az emberek a társadalmi viszonyokhoz is alkalmazkodnak.
És így az élet korai szakaszában, amennyi gondoskodás és konfliktus ér, amennyi figyelmet kapsz, mind kóstolót nyújt számodra a világból, amiben fel fogsz nőni. Egy olyan világban nősz majd fel, ahol meg kell küzdened mindenért. A létbizonytalanság, közöny és bizalmatlanság légkörében? Vagy egy olyan társadalomban fogsz felnőni, ami a kölcsönösségen, az együttműködésen, az empátián alapszik, ahol a biztonságod a másokkal való jó kapcsolatodon múlik? A választól függően az érzelmi és tudati fejlődésed igen különböző lehet. És ez a fiatalkori érzékenység lényege, a nevelés pedig egy szinte egészen öntudatlan módja a tapasztalatok átörökítésének, amik arról szólnak, hogy milyen világban élünk. Az elismert brit gyermekpszichiáter D.W. Wincott szerint lényegében 2 dolog fordulhat rossz irányba gyermekkorban. Az egyik, ha olyan dolgok történnek, amiknek nem szabadna. A másik, ha olyan dolgok nem történnek meg, amelyeknek meg kellene. Az első kategóriában az East Side-i betegeim és számos szenvedélybeteg által megtapasztalt trauma, erőszak és elhagyatottság tartozik. Ezek azok a dolgok, amiknek nem kellett volna megtörténniük. De emellett ott van a stresszmentes, egymásra hangolt, törődő figyelem a szülők részéről, amire minden gyermeknek szüksége van, de nagyon gyakran nincs jelen. Nem bántalmazzák, nem hanyagolják el őket, és nem sérülnek lelkileg. De amire szükségük volna, egy gondoskodó szülő érzelmi jelenléte, egyszerűen hiányzik a társadalmunkban lévő feszültségek miatt és a nevelés körülményeiből kifolyólag. A pszichológus Ellen Surer proximális elhagyatottságnak nevezi, ha a szülő fizikailag jelen van, de az érzelmei máshol vannak. Az elmúlt nagyjából 40 évben a társadalmunk legerőszakosabb tagjaival foglalkoztam. Gyilkosokkal, nemi erőszaktevőkkel, stb. Azzal a szándékkal, hogy megértsem, mi okozza ezt az erőszakot. Arra jutottam, hogy börtöneink legerőszakosabb bűnözői maguk is áldozatai voltak a gyermekkori bántalmazás olyan fokának, amely túltesz mindenen, amit valaha is hinni mertem volna. Elképzelésem sem volt arról a nagyfokú gonoszságról, melynek jelenlegi társadalmunk gyermekei gyakran ki vannak téve. A legerőszakosabbak, akikkel találkoztam, maguk is gyilkossági kísérlet túlélői voltak, amelyet sokszor a saját szüleik kíséreltek meg ellenük, vagy át kellett élniük, ahogy szemük láttára gyilkolják meg más emberek a családtagjaikat. Buddha úgy érvelt, hogy minden mindennel összefügg. Azt mondta, az egyben ott a sok, és a sokban ott az egy. Nem érthetsz meg semmit a környezetből kiragadva. A falevél nyilvánvalóan tartalmazza a napot, az eget és a földet. Ez persze ma már minden területen igaznak bizonyult, különös tekintettel az emberi fejlődésre. A modern tudományos kifejezés erre az emberi fejlődés biopszichoszociális természete, miszerint az emberi lények biológiája nagyban függ attól, milyen kölcsönhatásban vannak a szociális és pszichológiai környezetükkel. A Kaliforniai Egyetem pszichiátere és kutatója Daniel Siegel hozta be a köztudatba az interpersonális neurobiológia kifejezést, ami azt jelenti, hogy az idegrendszerünk megfelelő működése nagy mértékben múlik a személyes kapcsolatainkon. Elsősorban a szülők gondoskodásán, másodszorban a számunkra fontos egyéb emberekkel való kötődésünkön, harmadsorban az egész kultúránkkal való kapcsolaton. Tehát nem választhatjuk el egy emberi lény idegrendszeri működését a környezettől, amelyben felnőtt és amelyben él. És ez igaz az egész életútra. Ez különösen igaz, amíg másoktól függünk, segítségre szorulunk, ameddig agyunk még fejlődik. De éppen ugyanígy igaz a felnőttekre, még az életük végén is. Az emberek már szinte mindenfajta társadalomban éltek. A leginkább egyenlőségen alapuló, vadászó és gyűjtögető társadalmak úgy tűnik nagyon igazságosak voltak. Például az étel megosztására és ajándékozásra alapultak. Emberek kis közössége, akik főleg gyűjtögetésből, kevés vadászatból éltek, olyan emberek közt, akiket egész életükben ismertek, harmadfokú unokatestvérekkel, közelebbi rokonokkal körülvéve, egy világban, amelyben nagy az átjárhatóság a különböző csoportok közt,
ahol az anyagi kultúra nem sok mindent foglal magába. Ilyen körülmények közt élt az emberiség a kezdetekkor. Természetesen ez egy egész más világot jelentett. Ennek egyik következménye, hogy jóval kevesebb erőszak volt. Ebben a történelmi korszakban a szervezett, csoportos erőszak egyáltalán nem volt jellemző. Ez teljesen világos. Hol rontottuk el tehát? Az erőszak nem egyetemes. Nem egyenlő mértékben elterjedt az emberi fajon belül. Hatalmas különbségek vannak az erőszak mértékében a különböző társadalmak közt. Vannak bizonyos közösségek, amelyekben gyakorlatilag nincs erőszak. És vannak olyanok, amelyek önmagukat pusztítják. Az anabaptista vallásos közösségek egy része a legszigorúbb mértékben pacifista, úgy mint az amisok, a menoniták, a huteriták. Ezen közösségek egy részében, például a huteritáknál nincsenek feljegyzések emberöléses esetekről. Nagyobb háborúk során, például a II. Világháborúban, mikor az embereket besorozták, ezek a közösségek elutasították a hadseregben való szolgálatot. Inkább börtönbe vonultak, mint hogy a hadseregben szolgáljanak. Az izraeli kibucokban az erőszak olyan alacsony fokú, hogy az ország büntetőbírói az erőszakos bűnözőket, az erőszakot elkövetőket gyakran kibucokba küldik azzal a szándékkal, hogy az ottani életet megismerve megtanuljanak erőszakmentesen élni, mivel az ottaniak úgy élnek. A társadalom tehát jelentősen formál minket. Közösségeink tágabb értelemben tartalmazzák teológiai, metafizikai és nyelvi befolyásoltságunkat. Segítenek kialakítani nézeteinket arról, hogy az élet alapvetően bűnről vagy szépségről szól-e. Azt, hogy vajon a túlvilágon megfizetünk-e azért, ahogyan életünket éltük, vagy mindez lényegtelen. Átfogóbb módon a különböző nagyobb társadalmakat jellemezhetjük individualistaként vagy kollektivistaként, melyek merőben más embereket alakítanak ki, más gondolkodásmódokat, és gyanítom, hogy ezzel együtt eltérő agyszerkezetet is. Mi amerikaiak az egyik legénközpontúbb társadalomban élünk. A kapitalizmus egy olyan rendszer, amely lehetővé teszi számodra, hogy a társadalmi piramis egyre magasabb fokaira lépj, ami viszont egyre kevesebb biztonsági védőhálóval jár. Egy definíció szerint minél rétegezettebb egy társadalom, annál kevesebb társad van, kevesebb ember, akivel egyenrangú kölcsönös kapcsolatban állhatsz, és helyette csak ütköző nézőpontokat és végtelen hierarchiát nyújt. Egy olyan világban, ahol kevesebb az egyenrangú társ, sokkal kevesebb az önzetlenség is. Így jutunk el egy igen ellentmondásos kérdéshez, ha a tudomány módszerével próbáljuk megmagyarázni, milyen is az emberi természet. Egy bizonyos szinten természetünk már különösebben nem korlátoz minket. Társadalmilag sokkal változatosabbak vagyunk, mint bármely más faj. Változatosak a hitrendszerek, a családszerkezetek, a gyereknevelési módok. Rendkívüli kapacitásunk van a sokrétűségre. Társadalmunk a versengésre épül. Egyik embernek a másik általi könyörtelen kizsákmányolására, a mások problémáiból való haszonhúzásra. Arra, hogy problémákat hozunk létre, hogy ezekből azután hasznot húzzunk. Az uralkodó ideológiák gyakran azzal indokolják ezt a fajta viselkedést, hogy valamely alapvető és megváltoztathatatlan emberi természetre hivatkoznak. A mi társadalmunk mítosza az, hogy az ember természeténél fogva versengő, különc és önző. A valóság pont ennek az ellentéte. Vannak bizonyos emberi szükségleteink. Csak úgy beszélhetsz az emberi természet konkrétumairól, ha felismered, hogy az embernek valós szükségletei vannak. Szükségünk van társaságra, közeli kapcsolatokra, szeretetre, kötődésre, elismerésre, arra, hogy észrevegyenek és elfogadjanak bennünket. Ha e szükségleteket kielégítjük, együttérző, együttműködő emberekké válunk, olyanokká, akik másokra is tekintettel vannak. Társadalmunkban gyakran épp ennek ellenkezőjét látjuk. Az emberi természet eltorzulásának pontosan az az oka, hogy csak kevés ember elégítheti ki szükségleteit. Szóval beszélhetünk emberi természetről, de csak abban az értelemben, mint alapvető ösztönös emberi szükségletek kielégítéséről. Vagy úgy is mondhatnám, hogy azon emberi szükségletekről, amelyeket ha kielégítünk, bizonyos jellemvonásokat eredményeznek, míg ha nem, akkor másféle jellemvonásokat.
Tehát, amikor felismerjük, hogy az emberi szervezet egyrészt képes rugalmasan alkalmazkodni, hogy életben maradjon különböző környezeti hatások közt, másrészt feltétlenül szüksége van bizonyos környezeti feltételek meglétére, vagy emberi szükségletek kielégítésére, kialakul a társadalommal szembeni követelményrendszer. Épp úgy, ahogy a testünknek szüksége van fizikai tápanyagokra, az emberi agy pozitív környezeti ingerekre tart igényt, a fejlődés minden szakaszában, miközben védelemre is szüksége van az egyéb negatív ingerületekkel szemben. És ha olyan dolgok, melyek szükségesek, nem történnek meg, vagy melyeknek nem szabadna megtörténniük, mégis megtörténnek, akkor látható, hogy ezzel nem csak a fizikai és szellemi betegségek ajtaja nyílik ki, hanem minden romboló jellegű emberi viselkedésé is. Tehát, ahogy a tekintetünket kifelé fordítjuk, és számba vesszük a mai állapotokat, fel kell tennünk a kérdést. Ez az állapot, amit mi létrehoztunk a modern világban, valóban támogatja az egészségünket? A társadalmi és gazdasági rendszerünk alapkövei pozitívan hatnak-e az emberi és közösségi fejlődésre? Vagy társadalmunk alappillérei valójában épp szemben állnak az egyéni és közösségi jólét létrehozásához és fenntartásához szükséges evolúciós követelményekkel? Feltehetnénk a kérdést, hol is kezdődött mindez? Mindez, amit manapság látunk. Egy világ, mely a teljes összeomlás szélén áll. Kezdjük John Locke-kal. John Locke vezette be a tulajdon fogalmát. Szerinte 3 feltétele van egy igazságos magántulajdonrendszernek. Ezek a következők. Mások számára is hagynod kell elegendőt. Ne hagyd, hogy kárba vesszen. Mindenekelőtt munkád befektetésével formálsz jogot tulajdonodra. Indokoltnak tűnik, fektesd munkád a környezetedbe, és akkor jogod lesz verejtéked gyümölcsére. Mindaddig, míg másoknak is marad elég, és amíg nem herdálod el, és nem hagyod, hogy bármi is kárba vesszen, addig minden rendben. Sok időt fordított erre, és híres értekezésére a kormányzatról. Azóta is ezt a klasszikus szöveget oktatják. Érvelésének kézenfekvősége és ereje sikeresen megvédte a magántulajdon általa vázolt formáját. Aztán hirtelen mégis szétzúzza. Szétzúzza az egész ötletet egyetlen mondattal, amikor azt mondja, mikor a pénz belépett az emberek hallgatólagos beleegyezésével. Nem állítja, hogy az alaptételeit visszavonná, vagy eltörölné. Mégis ez történik. Tehát ettől fogva már nem beszélhetünk munka befejeztével megérdemelt tulajdonról. Nem ám, hiszen pénzzel kiváltható a munka. Már nem szükséges mérlegelni, vajon marad-e elegendő a többiek számára. Nincs szükség firtatni kárba vésze, ugyanis szerinte a pénz olyan, mint az ezüst vagy az arany pedig nem megy tönkre. E logika mentén a pénz nem tehető felelőssé a pazarlásért. Nevetséges. Nem pénzről és ezüstről beszélünk, hanem azok kihatásairól. Egyik logikai bukfenc a másik után. Csupán elképesztő logikai bűvészmutatványokat vonultat fel, azonban ez pontosan megfelel a tőkések érdekeinek. Aztán jön Adam Smith. És mit tesz hozzá? A vallást. Locke azzal indított, hogy mindez Isten műve, mindez Isten törvénye. Aztán jön Smith, és azt mondja, nem csak Istené. Nos, ki ugyan nem mondja, de filozófiájában pontosan erről van szó. Alapvetően azt állítja, hogy ez nem csak magántulajdon kérdése. Szerinte mindez eredendően létezik. Adott. Ott vannak a befektetők, akik megvásárolják a munkaerőt, adott. Hogy mennyi munkaerőt képesek megvásárolni, annak nincs felső korlátja. Hogy mennyit képesek felhalmozni, mekkora az egyenlőtlenség, ez már mind adott. Aztán egyszer csak jön a nagy ötletével, melyet mellesleg csak zárójelek közt futólag említ. Tudod, hogy vannak emberek, akik javakat adnak el, ez a kínálat. És más emberek megvásárolják-e javakat, ez a kereslet. De hogyan fog a kínálat egyezni a kereslettel, vagy a kereslet a kínálattal? Hogyan alakul ki az egyensúly közöttük?
És ez a közgazdaságtan egyik központi elmélete, hogy az egyensúly hogyan alakulhat ki. És erre azt mondja, a piac láthatatlan keze az, amely az egyensúlyt kialakítja. Ott tartunk tehát, hogy Isten részese az egésznek. Épp csak nem adott jogot a tulajdonhoz, meg az összes hóbelevanchoz, és a Locke által említett természetes jogokhoz. És már is ott tartunk, hogy maga a rendszer Isten. Smith valójában azt mondja, és végig kell olvasnod az egész nemzetek gazdaságát, hogy megleld az idézetet, azt mondja, a léthez szükséges javak szűkössége gátat szab a szegények szaporodásának, és a természet ezt csak oly módon tudja kezelni, ha elpusztítja azok gyermekeit. Tehát a lehető legrosszabb értelemben tapintott rá az evolúciós elméletre jócskán Darwin előtt, és elnevezte ezt a fajt munkásosztálynak. Látható, hogy ebben eredendően benne rejlik egyfajta rasszizmus, egyfajta elvakultság, melynek köszönhetően már az élet és számtalan gyermek halála sem számít. Azt gondolta, a láthatatlan kéz így gondoskodik a kereslet és kínálat találkozásáról. Látott tehát milyen bölcs Isten? Megfigyelhetjük, hogy számos rosszindulatú életet és életteret tömegesen pusztító dolog játszódik le, amely valamilyen formában Smith gondolatgénjét hordozza. Amikor az úgynevezett szabadpiac eredeti elképzeléseiről elmélkedünk, vagyis a tőkés rendszerről, ahogy azt a korai gazdasági filozófusok, mint Adam Smith megteremtették, azt látjuk, hogy a piac eredeti célja a valós, kézzel fogható, fennmaradást biztosító javak kereskedelmére alapul. Adam Smith nem is sejthette, hogy a bolygó legjövedelmezőbb gazdasági szektora végül a pénzpiaci kereskedelem arénája, az úgynevezett befektetési piac lesz, ahol a pénzünket más pénzek áramoltatásával gyarapíthatjuk egy önhatalmú játékban, melynek produktív haszna a társadalom számára egyenlő a nullával. Függetlenül Smith eredeti szándékától, elméletének egy alapvető tana nyitotta meg a kaput az efféle rendellenes jelenségek számára. Az, hogy magát a pénzt árucikként kezeljük. Napjainkban, szociális berendezkedéstől függetlenül a világ minden gazdaságában a pénzt csupán a pénz érdekében hajszolják. Semmi másért. Az alapötlet, amelyet Adam Smith a láthatatlan kéz vallási kinyilatkoztatásával oly titokzatosan megfogalmazott, az, hogy a képzeletbeli árucikk szűk látókörű, öncélú hajszolása varázslatos módon emberi és társadalmi jólétet és haladást fog eredményezni. Valójában a pénzügyi ösztönzés érdeke, melyet egyesek úgy emlegetnek, pénzértékteremtés, mára teljesen elszakadt az alapvető lét érdekeitől, melyet úgy is nevezhetünk, hogy létértékteremtés. Mára e két fogalmat illetően teljessé vált az űrzavar a gazdaságtanban. Úgy gondolják, hogy az életértékteremtés, a pénzértékteremtés következménye, éppen ezért állítják azt, hogy ha nő az értékesítés, ha növekszik a GDP és így tovább, az javítja az emberek jólétét. És következésképpen úgy tekinthetnénk a GDP-re, mint a társadalmi jólét mutató számára. Nos, az űrzavar itt érhető tetten. Itt a pénz értékteremtésről beszélnek, vagyis a javak eladásából származó összes pénzbevételről és kiadásról, és ezt összetévesztik az élet által teremtett értékekkel. Tehát a rendszerek megalakulása óta alapvető része a pénz és életértékteremtés fogalmainak teljes összemosódása. Egyfajta strukturált téveszmével van dolgunk, mely egyre pusztítóbbá válik, ahogyan a pénzértékteremtés elválik mindenfajta termeléstől. Ez tehát a rendszer hibája. És végzetesnek tűnik. Mai társadalmunkban ritkán hallasz bárkit olyan fogalmakban beszélni országok előrehaladottságáról, mint fizikai jólét, a boldogság mértéke, bizalom vagy társadalmi stabilitás. Ehelyett megpróbálják az életszínvonalat elvont gazdasági fogalmakkal prezentálni. Bruttó hazai termék, a fogyasztói árindex, a tőzsdepiaci érték, inflációs ráta, és így tovább. De elárul ez bármit is az emberek életének tényleges minőségéről? Ezeknek a mércéknek csupán a pénzforgalomhoz van köze. Semmi többhöz.
Például egy ország bruttó hazai terméke az eladott áruk és szolgáltatások értékének mércéje. Ez a mérce állítólag az adott ország életszínvonalával áll összefüggésben. Az Egyesült Államokban az egészségügyi kiadások 2009-ben a GDP 17%-át tették ki. 2500 milliárd dolláros költekezéssel. Ez tehát pozitív hatással volt erre a gazdasági mércére. Ezt a logikát követve az USA gazdaságának még jobb lenne, ha az egészségügyi szolgáltatások tovább nőnének. Talán 3000 milliárdra, vagy 5000 milliárdra, hisz ez még nagyobb gazdasági növekedést jelentene több állással és a közgazdászok véleménye szerint az ország életszínvonalának növekedésével. De várjunk csak egy kicsit. Miről is árulkodnak az egészségügyi szolgáltatások? Nos, beteg, haldokló emberekről. Így igaz, minél több beteg ember él Amerikában, annál jobb a gazdaságnak. Ez az állítás sajnos se nem túlzás, se nem cinikus szemlélet. Valójában, ha elég messziről szemléled, megláthatod, hogy a GDP nemhogy nem tükrözi a valós közegészséget semmilyen kézzelfogható szinten, hanem többnyire kifejezetten az ipar eredménytelenségének és egyben az életminőség romlásának a mércéje. És minél inkább növekedni látszik, annál rosszabbra fordul a személy, a közösség és környezetünk teljességének sorsa. Problémákat kell teremtened, ha profitot akarsz teremteni. A jelenlegi rendszer nem termel profitot életek mentésével, bolygónk egyensúlyának visszaállításával, illetve az igazságosság vagy béke elérésével. Van egy régi mondás, hozz egy törvényt és üzletet teremtesz. Ez esetben például üzletet teremtesz egy ügyvédnek. Szóval a bűnözés tényleg üzletet teremt, mint ahogy a pusztítás is üzletet teremtett Haitin. Nagyjából 2 millió ember ül börtönben az Egyesült Államokban. Sokak magánvállalatok által üzemeltetett fegyházakban, melyek az alapján kereskednek részvényeikkel a Wall Streeten, hogy hány ember ül a börtöneikben. Hát ez már tényleg betegség, de ez tükörképe annak, amit ez a gazdasági rendszer követel. Szóval mi is az, amit ez a gazdasági rendszer követel? Mi az, ami a gazdasági rendszerünket mozgásban tartja? A fogyasztás. Vagy pontosabban a ciklikus fogyasztás. Ha alapjaira bontjuk le a klasszikus piaci gazdaságot, a pénzforgalom olyan rendszere marad meg, amelyet nem hagyhatunk leállni, illetve túlságosan lelassulni, ha a társadalmunkat jelen formájában működésben szeretnénk tartani. 3 fő szereplője van a gazdasági rendszerünknek, a munkavállaló, a munkaadó és a fogyasztó. A munkavállaló munkát ad el a munkaadónak jövedelemért cserébe. A munkaadó pedig a kitermelt szolgáltatásait, javait adja el a fogyasztónak jövedelem fejében. A fogyasztó természetesen csak egy másik szerepe a munkaadónak és a munkavállalónak, akik így forgatják vissza a pénzt a rendszerbe, lehetővé téve a ciklikus fogyasztás folytatását. Más szóval a globális piaci rendszer azon a feltevésen alapszik, hogy mindig lesz elég termékkereslet társadalmunkban ahhoz, hogy elegendő pénz áramoljon körbe olyan ütemben, amely képes fenntartani a fogyasztás folyamatosságát. És minél gyorsabb a fogyasztás üteme, annál nagyobb az úgynevezett gazdasági növekedés, és a gépezet kattog tovább. De várjunk csak! Azt hittem, a gazdaság célja eredetileg, nem is tudom, a gazdaságosság? Maga a kifejezés is a takarékosságra, hatékonyságra és a pazarlás mellőzésére utal, nem de? Szóval hogyan is lehet a rendszerünk, amely egyre nagyobb ütemű fogyasztást követel, bármivel is takarékos, gazdaságos? Nos, nem lehet. A piaci rendszer célja valójában épp ellenkező azzal, amit egy valódi gazdaság képviselne, mely nem más, mint a szükségletek kielégítésére alkalmas anyagok termeléséhez és elosztásához használt javak hatékony és gondos kezelése. Egy véges bolygón élünk véges erőforrásokkal, ahol például az olaj, amelyet hasznosítunk, több millió év alatt jött létre, ahol az ásványi anyagok, amiket használunk, több milliárd évesek. Tehát egy rendszer, ami szándékosan idézi elő a fogyasztás ütemének gyorsulását az úgynevezett gazdasági növekedés érdekében, nem más, mint őrült öko-öngyilkosság. A hatékonyság a pazarlás hiánya. A pazarlás hiánya. Ez a rendszer pazarlóbb, mint bármelyik korábbi rendszer a bolygó történelmében. Minden organizmus, illetve élethez szükséges rendszer válsággal és kihívással néz szembe, hanyatlik vagy már összeomlásban van.
Az utóbbi 30 év lektorált folyóirataiban sehol sem fogsz más találni. Minden élőrendszer hanyatlásnak indult, ahogy társadalmi programjaink is, mint ahogy a vízellátásunk is. Nevezd meg akár egy formáját az életnek, ami nincs veszélyeztetve. Nem tudsz. Egyetlen ilyen sincs, és ez nagyon-nagyon kétségbejtő. Még az okozati összefüggéseket se térképeztük fel. Szembe se merünk nézni az okozati összefüggésekkel. Észre se akarjuk venni. Ez az, amit őrültnek hívunk, amikor ugyanazt a tevékenységet ismétled újra meg újra, pedig nyilvánvalóan nem működik. Tehát lényegében nem is egy gazdasági rendszerrel van dolgunk, hanem inkább egy antigazdasági rendszerrel. Van egy régi mondás, amely szerint a versenyző piaci modell termeli a lehető legjobb árut a lehető legalacsonyabb áron. Ez az állítás lényegében az ösztönző koncepció, amely indokolja a piaci versenyt arra a feltételezésre alapozva, hogy az eredmény a jobb minőségű áru létrejötte. Ha én egy asztalt szeretnék magamnak építeni, természetesen a legjobb, lehető legtartósabb anyagokból próbálnám előállítani, azzal a céllal, hogy a lehető legtovább kitartson. Miért akarnék valami selejtes dolgot létrehozni, tudva, hogy esetleg újra meg kell csinálnom majd, még több anyagot és energiát befektetve? Nos, amennyire racionális ez a gondolkodás a fizikai világban, amikor a piaci világra kerül sor, nem csak hogy kimondottan irracionális, de még csak nem is lehetséges. Technikailag lehetetlen, hogy a legjobbat termeljük bármiből, ha a cég fenn akarja tartani a versenyképességét és megfizethető is akar maradni a fogyasztó számára. Valójában minden, ami készül és eladásra szánt a globális gazdaságban, azonnal elavult abban a pillanatban, ahogy elkészül, hiszen matematikailag lehetetlen, hogy technológiailag a legfejlettebb, leghatékonyabb és ráadásul stratégiailag fenntartható termék keletkezzen. Ez abból a tényből adódik, hogy a piacgazdaság megköveteli a költséghatékonyságot, vagyis hogy csökkentsék a költségeket a termelés minden fázisában. A munkabérektől kezdve az alapanyagok és a csomagolás árán keresztül szinte mindenhol spórolni kell. A versenyképes stratégiának természetesen az a célja, hogy az adott cég termékeit vegyék egy versenytárs termékei helyett, aki persze ugyanezt a stratégiát követi, hogy szintén versenyképes és megfizethető terméket gyártson. A rendszer ezen elkerülhetetlenül pazarlást eredményező következményét úgy is nevezik, hogy beépült avulás. Azonban ez csak egy része egy nagyobb problémának, a piacgazdaság egyik legalapvetőbb vezérelvének, amelyet egyébként nem fogsz megtalálni egyetlen könyvben sem, ami a következő. Semmilyen termék élettartama nem lehet nagyobb, mint amekkora megengedhető úgy, hogy fenntartsuk a ciklikus fogyasztás folyamatosságát. Más szóval kritikus feltétel, hogy a dolgok elromoljanak, meghibásodjanak, szavatosságuk lejárjon adott időn belül. Ezt úgy nevezzük tervezett avulás. Ez az alapköve annak a piaci stratégiának, amelyet minden mai termelővállalat követ. Természetesen igen kevés vallaná be közülük nyíltan ezt a stratégiát, ezért a legtöbb esetben a korábban tárgyalt, beépült avulás jelenségére hárítják a felelősséget, míg gyakran semmibe veszik vagy ellehetetlenítik a technológia új vívmányait, amelyek fenntarthatóbb és tartósabb áruk előállításához vezetnének. És ha nem lenne már az is elég pazarló, hogy a rendszer eredendően nem engedheti meg magának a legtartósabb és leghatékonyabb termékek gyártását, a tervezett avulás kifejezetten elismeri, hogy minél hosszabb egy áru élettartama, az annál károsabb a ciklikus fogyasztásra nézve és következésképp a teljes piacgazdaságra. Más szóval a termék tartósága valójában fordítottan hat a gazdasági növekedésre. Ez egy közvetlen, erős ösztönzés jelent arra, hogy minden termék élettartama a lehető legrövidebb legyen. Sőt, valójában a rendszer nem is tudna másképp működni. Egyetlen pillantás a szeméttelepek tengerére szerte a világban elég bizonyíték az avulás valóságára. Mára már milliárdnyi olcsón előállított mobiltelefon, számítógép és egyéb technológiai cikk, mind tele értékes és nehezen bányászható nyersanyagokkal, mint az arany, koltán és réz, rothat hatalmas kupacokban, általában kis alkatrészek meghibásodása, elavulása miatt, amelyek egy fenntartható társadalomban könnyen javíthatóak vagy frissíthetőek lennének, és így élettartamuk meghosszabbíthatóvá válnak. Sajnos bármennyire is hatékonynak tűnik ez a fajta megközelítés számunkra, egy véges erőforrásokkal rendelkező bolygón élve, a piacgazdaság szempontjából ez kifejezett ellentéte a hatékonyságnak. Egy mondatba foglalva, a hatékonyság, fenntarthatóság és takarékosság a gazdasági rendszerünk ellenségei.
Tehát minden terméket folyamatosan újra és újra kell termelni, függetlenül a környezetre gyakorolt hatástól. Ezt a logikát követi a szervíz- és karbantartóipar is. A rideg valóság az, hogy nincs pénzügyi haszon egy probléma végleges megoldásában. Vegyük például a gyógyszeripart. Az utolsó dolog, amit valaha el akarnak érni, az, hogy végleges gyógymódot találjanak a rákra és más betegségekre, mely számtalan állás és bevétel milliárdok megszűnését jelenteni. És ha már témánál vagyunk, a bűnözés és a terrorizmus ebben a rendszerben jó dolog. Legalábbis gazdaságilag, hiszen rendőröket foglalkoztat, értékes biztonsági árucikkeket hoz létre, nem beszélve a börtönök értékéről, amelyek privát kézben vannak, természetesen a profitért. És mi van a háborúval? A hadipar Amerikában hatalmas GDP összetevő, egyike a legjövedelmezőbb ágazatoknak, gyilkoláshoz és romboláshoz gyárt fegyvereket. Ezen ipar legkedvesebb játéka, hogy felrobbantson dolgokat, hogy aztán oda mehessen újjáépíteni, ismételten haszonért. Láthattuk ezt a váratlan dollármilliárdos szerződéseknél az iraki háború kapcsán. Végső soron tehát a társadalom szociálisan negatív tényezői pozitívan jutalmazott vállalkozásaivá válnak az iparnak, és bármilyen érdek a problémák megoldására vagy környezeti fenntarthatóságára, megőrzésére alapvetően a gazdasági fenntarthatóság ellen dolgozik. És emiatt van, hogy mindig, amikor a GDP növekedését látod egy országban, valójában a szűkösség növekedését látod. És a definíció szerint a szűkösség ugyebár a hatékonyság hiányának következménye. Így tehát a szűkösség növekedése a hatékonyság hiányát jelenti. Az amerikai álom a féktelen, folyamatos fogyasztásra épül. Azon a tényen alapul, hogy a közmédia és különösen a kereskedelmi reklámtevékenység, tehát minden cég, amelynek szüksége van erre a végtelen növekedésre, belenevelte Amerika és a világ lakosságának zömébe, hogy X számú anyagi tulajdonnal kell rendelkeznie, és lehetőséggel, hogy végtelen mennyiségű új dolgot vehessen ahhoz, hogy boldog legyen. Ez egyszerűen nem igaz. Miért is vásárolnak tehát az emberek továbbra is így módon, ami végső soron ökonépírtás? Ez egy klasszikus gondolkodásmód kondicionálás. A folyamat egyszerű. Bizonyos gondolatokat, érzéseket kondicionálsz, és eredményként a kívánt viselkedést vagy célokat kapod. És itt persze bevetnek minden rendelkezésre álló technológiát, és dicsekednek, hogy belepiszkálnak a kisgyerekek agyába. És amit hallanak, az már is egy adott márka javára befolyásolja őket. Nos, így működik ez. Így csinálnak hülyét az emberekből. Arra tanítják őket, hogy hülyék legyenek. És ez egy értékrendzavar. Ha van bármi bizonyíték az emberi agy alakíthatóságára, ha bármi bizonyítéka van annak, hogy mennyire képlékeny az emberi gondolat, és milyen könnyen befolyásolhatók, és megvezethetők az emberek a környezeti befolyások által, ez a bizonyíték a kereskedelmi reklámok világa. Csak bámulni tudod, milyen szintre jutott ez az agymosás, amikor ezek a programozott robotok, akiket fogyasztóknak hívunk, vándorolnak a világunkban, csak hogy betérjenek egy boltba és elköltsenek mondjuk $4000 egy táskára, amelyet valószínűleg $10 került elkészíteni egy embertelen üzemben a tengeren túlon. Csak amiatt a márka image miatt, amelyet állítólag képvisel a kultúránkban. Vagy nézzük, mit tettek az ősi közösségi hagyományokkal, amelyek célja a bizalom és az összetartás erősítése volt. Eltérítették ezeket. Nyereséghajhász, anyagias értékeket neveltek belénk, így évente bizonyos napokon haszontalan kacatok tömkelege cserél gazdát. És még csodálkozunk, hogy manapság miért függenek annyian a vásárlástól és a tulajdonszerzéstől, amikor tiszta sor, hogy már gyerekkoruk óta arra kondicionálják őket, hogy várják az anyagi javakat, a családi és baráti körben betöltött státuszuk jeleként. Tény, hogy bármely közösség alapkövei azok az értékek, amelyek támogatják a működését, ám a mi közösségünk, ahogyan most létezik, csak úgy tud működni, ha az értékeink támogatják a kiugró fogyasztást, amelyet megkövetel a piacgazdaságunk. 75 évvel ezelőtt a fogyasztás Amerikában és a nyugati társadalmakban fele annyi volt, mint amit ma látunk fejenként. A mai idők új fogyasztói kultúrája mesterségesen lett kialakítva, az egyre nagyobb és nagyobb mértékű elengedhetetlen fogyasztás érdekében.
És ezért költ a legtöbb cég mostanában több pénzt reklámra, mint amennyibe a termék létrehozása kerül. Szorgalmasan dolgoznak, hogy hamis hiányérzetet keltsenek benned, amit aztán kitölthetnek. És sikerül nekik. A közgazdászok valójában egyáltalán nem is közgazdászok. Ők a pénz értékének propagandistái, és észreveheted, hogy minden modelljük alapvetően csak a tőzsdei értékpapírok forgalmáról szól, amelyek így vagy úgy profitorientáltak, de ugyanakkor teljes mértékben függetlenné váltak a világban zajló valós termeléstől. Ohio-ban egy öregember nem tudta befizetni a villanyszámláját. Az áramszolgáltató kikapcsolta az áramot, emiatt az öreg úr meghalt. A lekapcsolás oka az volt, hogy nem lett volna jövedelmező az áramszolgáltató számára a szerződést fenntartani, mivel az öreg úr nem fizette a számláit. Úgy gondolja, ez így helyes? A felelősség valójában nem az áramszolgáltatót terheli, hanem az illető öreg úr szomszédait, barátait és rokonait, amiért nem voltak elég segítőkészek ahhoz, hogy kisegítsék, vagyis kifizessék az elmaradt villanyszámlákat. Jól hallottam? Csak nem azt mondta, hogy egy ember haláláért, amit pénztelensége okozott, a valódi felelősök más emberek? Vagy még inkább a jótékonyság hiánya? Nos, ebben az esetben szükségünk lesz egy csomó felvilágosító reklámra, adományokra, malacperselyek tömkelegére, és egy halom befőttes üvegre. A milliárdnyi éhségtől haldokló ember megmentésére. Mert ugye Milton Friedman rendszere ezt hirdeti. Mindegy, hogy melyikük filozófiáját követed, Milton Friedman, F.A. Hayek, John Maynard Keynes, Ludwig von Mises, vagy akármelyik másik nagy közgazdászét, az érveléseik fonala ritkán hagyja el a pénzfolyamatokat. Olyan ez, mint egy vallás. Fogyasztáselemzés, stabilizációs politikák, hiánygazdálkodás, összesített kereslet, mint egy végtelen önmagára hivatkozó, önmagát igazoló előadás, ahol az általános emberi szükségletek, természeti erőforrások és bármilyen az életet támogató hatékonyság ki van zárva. És ezeket az a meglepő elgondolás helyettesíti, hogy az emberek pénzért egymás kárára, saját önös érdekeik által vezérelve varázslatos módon létre fognak hozni egy fenntartható, egészséges és kiegyensúlyozott társadalmat. Nincs egyetlen az élethez szükséges változó sem ebben az egyenletben. Mit csinálnak ezek egyáltalán? Pénzügyi folyamatokat követnek. Semmi más nem tesznek, mint pénzügyi folyamatokat követnek, mintha legalábbis csak ezek számítanának. Nincsenek élethez szükséges változók az egyenletben. Nincsenek élethez szükséges változók. Minden résztvevője a rendszernek az önmaximalizálás lehetőségét keresi. Azaz semmi sem számít saját önös érdekein és önző céljaikon kívül. Ez minden cselekedetük elméleti alapja, önmaximalizáló érdek, és az önmaximalizálás is csak egy területen érdekli őket, az árucikk és pénz terén. Na de mégis, mi van az emberi kapcsolatokkal? Nem számítanak, kivéve, ha azok segítik az önmaximalizálást. És mi a helyzet a természeti erőforrásokkal? Nem lényegesek, kivéve, ha a kiaknázásukról van szó. És a család életben maradási képessége? Nem számít, pénzzel kell rendelkezniük, hogy bármit is megvehessenek. Nem kellene talán a gazdaságnak valahol az emberi szükségletekkel is törődnie? Nem ez lenne az alapvető cél? Ja, hogy a szükséglet benne sincs a közgazdászok szótárában. Beleolvasztották az igénybe. És mit is jelent az, hogy igény? Pénzkeresletet vásárlási szándékkal. Nos, a vásárlási szándékkal rendelkező pénzkeresletnek semmi köze sincs a valós szükségletekhez, hisz egy személynek lehet, hogy nincs pénzkereslete, de kétségbe esetten szüksége van mondjuk vízre. Előfordulhat például, hogy a pénzkereslet arany WC ülőkét akar. Akkor mire megy el az összes kereslet? Pontosan arany WC ülőkékre. Ezt merik gazdaságnak nevezni. Ha jobban belegondolunk, ez kell, hogy legyen az emberiség történelmének legbizarabb téveszméje. Nos, eddig csak a piaci rendszerre koncentráltunk, holott ez a rendszer csak az egyik fele a globális gazdasági paradigmának. A másik fele a pénzügyi rendszer. Míg a piacgazdaság az emberek közötti profitért történő játszmákkal foglalkozik a munka, a termelés és az elosztás szintjén,
addig a pénzügyi rendszer egy pénzügyi intézetek által megszabott mögöttes szabályrendszer, amely többek között megteremti a piacgazdaság működéséhez szükséges feltételeket. A pénzügyi rendszer jól ismert fogalmai közé tartozik a kamat, hitel, adósság, pénzkibocsátás, infláció, stb. És miközben te hajat téped a pénzügyi közgazdászok szájából dőlő zagyvaságokat hallva, szerény megelőző lépések elkerülhetővé teszi későbbi drasztikus intézkedések szükségességét. e rendszer természete és következményei valójában könnyen megérthetők. A globális gazdaságnak 3 szabályozó tényezője van. Az első a résztartalékrátás bankrendszer, vagyis ahol a bankok pénzt nyomtatnak a semmiből. Ugyancsak alapját képezi a kamatos kamat. Ha pénzt veszel kölcsön, többet kell visszafizetned, mint amennyit felvettél, ami azt jelenti, hogy te valójában ismét csak pénzt hozol létre a semmiből. Egy végtelen növekedési paradigmában élünk. Ez valójában egy piramis játék. Semmi sem növekszik örökké. Egyszerűen nem lehetséges. Azt a nagy pszichológus James Hillman írta, az egyetlen dolog, ami az emberi testben növekszik, egy bizonyos kor után a rák. Nem csak a pénz mennyiségének kell növekednie, hanem a fogyasztók számának is. A fogyasztóknak pedig hitelt kell felvenniük kamatra, hogy így még több pénzt hozhassanak létre, de ez lehetetlen egy véges bolygón. Az emberek csupán pénz létrehozásához szükséges eszközök, és egyre több pénzt kell létrehozniuk, hogy megakadályozzák az egész rendszer szétesését, és most mégis éppen ez történik. 2 dolog van, amit mindenkinek tudnia kell a pénzügyi rendszerről. 1. Minden pénz adósságból jön létre. A pénz pénzesített adósság. Mindegy, hogy kincstári kötvényekből, lakáshitelekből vagy hitelkártyákból jött létre. Más szóval, ha minden kint lévő tartozást hirtelen visszafizetnénk, egyetlen dollár, euró vagy forint sem maradna forgalomban. 2. Szinte minden hitelre számítanak fel kamatot. És az a pénz, amit a kamat kifizetésére használnánk, nem is létezik a globális pénzkibocsátásban. A hitellel csak a kölcsön tőkéjét teremtik meg, és ez egyenlő a pénzkibocsátással. Tehát ha minden hitelt vissza kellene hirtelen fizetni, nem csak hogy nem maradna egyetlen dollár, euró vagy forint sem forgalomban, de maradna egy gigantikus méretű tartozás, amelyet szó szerint lehetetlen visszafizetni, hisz a visszafizetéséhez szükséges pénz soha nem is létezett. Ennek következtében 2 dolog elkerülhetetlen. Az infláció és a csőd. Az infláció lényegében minden mai ország történelmének a része. Kiváltó oka pedig könnyen köthető a pénzkibocsátás szakadatlan növekedéséhez, amire azért van szükség, hogy fedezze a kirótt kamatokat és működésben tartsa a rendszert. A csőd pedig az adósságok összeomlásában jelentkezik. Ez az összeomlás elkerülhetetlenül utoléri a személyt, céget vagy országot, és tipikusan akkor következik be, amikor a kamatok kifizetése lehetetlenné válik. De van ám ennek az egésznek egy napos oldala is. Legalábbis ami a piacgazdaságot illeti. Mivel a tartozás nyomást gyakorol, a tartozás bérrabszolgákat hoz létre. Hiszen egy eladósolt ember helyzete miatt sokkal hajlamosabb alacsony bérért dolgozni. Így válik egyre több ember olcsó munkaerővé. És mi lehetne jobb a cégek számára, mint emberek, akiknek nincs semmilyen pénzügyi mozgástere? És ez ugyanígy zajlik országok esetében is. A Világbank és az IMF, akik főként multinacionális cégcsoportok érdekeinek engedelmeskedve gigantikus hitelekkel segítenek a bajba jutott országoknak igen magas kamatért cserébe, és mikor az ország már nyakig csücsül az adósságban és fizetésképtelenné válik, megszorító lépéseket kényszerítenek ki, és belippennek a multik, üzemeket nyitnak, ahol éhbérért dolgoztatnak, és kiaknázzák az ország természeti kincseit. Na ezt nevezik piaci hatékonyságnak, de ezzel még nincs vége. Van egy egyedi hibridja a pénzügyi és piaci rendszernek, amelyet tőzsdének nevezünk. És ami ahelyett, hogy ténylegesen termelne valamit, csak a pénzt magát adja-veszi. És tudod, mit tesznek a tőzsdén az adóssággal? Bizony, kereskednek vele. Adósságot adnak és vesznek, és profitot termelnek. Kezdve a késedelmes tartozások kereskedelmétől, a fogyasztói hitelek adósságátvállalási kötelezettségein át, komplex derivatív rendszerekig, melyeket néha egész országok adósságának elfedésére használnak, mint például a Goldman Sachs befektetési bank és Görögország összejátszása, amely majdnem összeomlasztotta a teljes európai gazdaságot. Tehát a tőzsdék és részvénypiacok esetében az őrület egy teljesen új szintjét láthatjuk, amely a pénz értékteremtése.
teremtés szüleménye. Minden, amit tudnod kell a tőzsdéről, megjelent egy Wall Street Journal cikkben néhány évvel ezelőtt. A címe az agyilag sérült befektető leckéi. Ebben a cikkben elmagyarázták, hogy az agyilag enyhén sérült emberek sikeresebb befektetők, mint a normális agyműködéssel rendelkező egyének. Hogy miért? Mert az agyilag enyhén sérült emberből kiveszett az empátia. Ez a kulcs. Ha nem rendelkezel empátiával, kiváló befektetővé válhatsz. Tehát a Wall Street-i köröknek szükségük van ilyen empátia nélküli emberekre, hogy döntéseket hozzanak és tranzakciókat hajtsanak végre bűntudat nélkül, anélkül, hogy átgondolnák, hogy amit csinálnak, az milyen hatással lehet embertársaikra. Tehát kitenyésztik ezeket a robotokat, ezeket az embereket, akiknek nincs lelkük, és mivel már őket sem akarják megfizetni, most már tényleg robotokat tenyésztenek, valódi robotokat, valódi algoritmikus kereskedőket. A Goldman Sachs nagy frekvenciájú kereskedelem botrányában számítógépet állított a New York-i tőzsde szerverei mellé. Ez egy úgynevezett behelyezett számítógép, amely 10 másodpercek alatt reagál bármilyen tőzsdei mozgásra. Nagy mennyiségű tranzakcióval árasztja el a tőzsdét, és ezzel filléreket skalpol a tőzsdéről, amellyel folyamatos profit áradatot generál. Olyan ez, mintha álló nap csak pénzt szivattyúznának. A múlt évben majd 60 napon át egyetlen veszteséges nap sem volt, és dollármilliókat kerestek minden egyes napon. Ez statisztikailag lehetetlen. Amikor én a Wall Streeten dolgoztam, úgy működtek a dolgok, hogy mindenki megvesztegette a felettesét. A brókerek megvesztegették az irodavezető megvesztegette a regionális kereskedelmi igazgatót, ő pedig megvesztegette az országos kereskedelmi igazgatót. Mindenki tudta, mit kell tennie. Vajon ki kapja a legnagyobb bónuszt karácsonykor a brókerek köréből? A belső ellenőr, aki egész nap ott ül, és az a dolga, hogy téged ellenőrizzen, hogy ne szegd meg a szabályokat, és hogy betartsd a törvényeket. Na persze, amennyiben meg tudod vesztegetni a belső ellenőrt, nyilvánvaló, hogy megfelelsz a törvénynek. Tehát hogy is lett a csalás? Maga a rendszer? Ez már nem melléktermék, ez már a rendszer. Olyan, mint az a régi Woody Allen vicc. Azt mondja, doktor úr, a testvérem azt hiszi, hogy ő egy csirke. Erre a doktor, vegye be ezt a tablettát, és ez meg fogja oldani a problémát. Mire ő, nem, doktor úr, maga nem érti, kellenek a tojások. Így a családkövetelések adásvétele a bankok között a GDP növekedési motorja lett az Egyesült Államok gazdaságának. Pedig alapvetően családkövetelésekkel kereskednek, amelyek kifizetésére abszolút semmi esély nincs. Feldolgozzák, termelik, és újabb értékpapírrá alakítják a semmit. Ha ráírom egy szalvétára, hogy 20 milliárd dollár, és eladom a JP Morgannek, és ő is ráírja egy szalvétára ugyanezt, majd elcseréljük egy bárban, és 1,4%-os részesedést fizetünk magunknak a tranzakcióért, egy csomó pénzt csináltunk magunknak karácsonyra. Mindkettőnk könyvelésében van egy 20 milliárd dolláros szalvéta, aminek nincs valós értéke, amíg a rendszer egyszer csak nem tudja elnyelni. És akkor a kormányhoz fordulunk, hogy mentsen ki minket. A Wall Street és a globális részvénypiac miatt most már konzervatívan számolva is 700 billió dollár van családkövetelések formájában, úgynevezett származtatott ügyletekben, csak az összeomlásra várva. Ez 10-szer nagyobb összeg, mint az egész bolygó összesített GDP-je. És miután láttuk, hogyan mentik meg a csődtől a cégeket és bankokat a kormányok, akik ironikus módon szintén bankoktól kölcsönzik a pénzt ehhez az akcióhoz, most azt láthatjuk, ahogy egész országokat próbálnak megmenteni a csődtől más országcsoportok a nemzetközi bankokon keresztül. De hogyan menthetsz meg a csődtől egy bolygót? Már nincs is olyan ország, amelyik ne fuldokolna az adósságban. A fizetési mulasztások sorozata, amelyeket láthatunk, csak a kezdet lehet, ha utána számolunk a dolgoknak. A felmérések szerint csak az Egyesült Államokban a személyi jövedelemadót 65%-ra kellene növelni fejenként, csak hogy a közeljövő kamatait fizetni tudják. A közgazdászok már most előrevetítik, hogy pár évtizeden belül bolygónk országainak 60%-a csődbe mehet. De várjunk csak, hogy is van ez? Az egész világ csődbe megy. Akármit is jelentsen ez, egy adósság nevezetű fogalom miatt, ami valójában fizikálisan nem is létezik. Ez csak egy játék része, amit mi találtunk ki. És mégis emberek milliárdjainak az élete forog kockán emiatt. Tömeges elbocsátások, sátorvárosok, egyre növekvő szegénység.
Kormányzati szigorítások, megvonások, iskolák zárnak be, gyerekek éheznek, családok nélkülöznek, és mindez egy bonyolult fikció miatt. Tényleg ekkora idióták vagyunk? Hé, Mars, te vagy az én emberem, kisegítenél egy tesót? Nőj már fel, öcskös! Saturnus, mi újság? Emlékszel arra a dögös kisködre, amivel összehoztalak nemrégiben? Jaj, Föld, kezdesz fárasztani minket. Mi minden megadatott neked, és elherdálsz mindent. Rengeteg erőforrásod van, ezt te is tudod. Miért nem nősz már fel, és tanulsz felelősségtudatot? Szégyent hozol anyádra. Egyedül maradtál, haver? Ja, persze. Mindezt figyelembe véve, kezdve a piaci rendszernek nevezett hulladékgyártól, a pénzügyi rendszerként emlegetett adóssággyárig, ezek alkotják a pénzügyi piaci paradigmát, mely napjaink globális gazdaságát meghatározza, van itt egy következmény, amely a teljes gépezetet áthatja. Az egyenlőtlenség. Talán a piaci rendszer teszi, amely természetszerűleg halad a monopóliumok és az erőegyesítés felé, miközben vagyonos ipari szigeteket alakít ki, melyek a többiek fölé tornyosulnak, hasznosságuktól függetlenül. Itt van például az a tény, hogy egy jó hedge fund menedzser a Wall Streeten $300 millió visz haza évente anélkül, hogy bármi értéket teremtene. Ugyanakkor egy betegség gyógyírját kutató tudós, aki megpróbál segíteni az emberiségnek, szerencsés esetben $60 000 keres évente. Vagy talán a monetáris rendszer a hibás, amely szerkezetében tartalmazza az osztályokra bontást. Például, ha van $1 millió, melyet betétbe helyezek 4%-os kamattal, ezzel évente $40 000 keresek. Nincs társadalmi hozzájárulás, nincs semmi. Ellenben, ha egy alsóbb osztálybeli személy vagyok, és hitelt kell felvennem, hogy autót vagy lakást vásároljak, akkor kamatot kell fizetnem, amellyel közvetve a milliómos 4%-os betéti kamatát fizettetik meg. A szegények ilyenfajta meglopása, hogy a gazdagokat kifizessék, egy alapvető beépített jellemzője a monetáris rendszernek. Nevezhetnénk akár strukturális osztálymegkülönböztetésnek. Történelmünkben természetesen a társadalmi rétegződést mindig is igazságtalannak tartottuk. Ennek ellenére mindenütt elfogadott, hisz napjainkban a népesség 1%-a birtokolja a bolygó javainak 40%-át. De tegyük félre az anyagi igazságosságot. Valami más is történik az egyenlőtlenség felszíne alatt, amely hihetetlen módon rombolja a közegészséget. Az emberek gyakran állnak fejvakarva, ha a társadalmunk anyagi sikere, a példanélküli gazdagság és a sok szociális probléma közti ellentétet látják. Ha vetünk egy pillantást a kábítószerfogyasztás, erőszak, a gyerekek körében elterjedt öncsonkítás vagy elmebetegségek statisztikáira, világosan látszik, hogy valami nagyon nem stimmel a társadalmunkkal. Az adatok, amelyeket bemutattam, csak azt mutatják, hogy igaz az emberekben évszázadok óta élő megérzés, miszerint az egyenlőtlenség megosztó és társadalmilag bomlasztó. Mégis úgy gondolom, hogy ez az érzés sokkal igazabb, mint gondoltuk volna. Az egyenlőtlenségnek erőteljes pszichológiai és társadalmi hatásai vannak. Talán inkább a felsőbb és alsóbb rendűségi érzéshez van köze. Emiatt a megosztás miatt, talán együtt a tisztelettel, illetve annak hiányával gyakoribb az erőszak az egyenlőtlenebb társadalmakban. Az erőszak kiváltója gyakran az, hogy az emberek úgy érzik, mások lenézik, nem tisztelik őket. Ha van egy alapelv, amit hangsúlyoznom kell, vagyis az erőszak megelőzését illetően a legfontosabb alapelv az egyenlőség. Ez kimagaslóan a legjelentősebb tényező, amely az erőszakos cselekmények számát befolyásolja. Az egyenlőség és egyenlőtlenség mértéke az adott társadalomban.
Tehát amivel szemben állunk, az egyfajta általános társadalmi működési zavar. Nem csak egy vagy két dolog romlik el, ha az egyenlőtlenség növekszik. Mindenre kihatással van, legyen az akár bűnözés, egészség, az elmebetegségek, vagy bármi más. A közegészség egyik legnyugtalanítóbb tanulsága, hogy soha, de soha nem szabad szegénynek lenni, vagy szegénynek születni. Az egészséget bánja számtalan úton, módon, ezt úgy ismerjük, mint az egészség társadalmi-gazdasági lejtője. Ahogy ereszkedünk lefelé a felsőbb társadalmi rétegekből, társadalmi-gazdasági státuszt illetően, úgy romlik az egészség lépésről lépésre, kismillió különféle betegséget felsorakoztatva. A várható élettartam csökken. A csecsemőhalandóság nő. Akármilyen mutatót néznénk, az eredmény ugyanaz. Így hát mindig is fontos kérdés volt, miért is létezik ez a lejtő? Mert ha krónikus beteg vagy, nem lehetsz különösebben produktív, így az egészség társadalmi-gazdasági különbségeket szül. Ez egyáltalán nem így van. Ha megvizsgáljuk egy 10 éves gyerek társadalmi-gazdasági státuszát, már is előrejelezhető valami az egészségét illetően. Ez tehát az ok-okozati összefüggés. Azt is mondják, hogy a szegény emberek nem engedhetik meg maguknak, hogy orvoshoz menjenek. Valóban az egészségügyi ellátáson múlna? Semmi köze hozzá, hisz ugyanezt a lejtőt láthatjuk egyetemes egészségügyi ellátást és támogatott gyógyszereket biztosító országokban. A következő tévhit, hogy minél szegényebb vagy, annál valószínűbb, hogy dohányzol és iszol. Igen, ez biztosan hozzájárul, de gondos kutatások kimutatták, hogy mindez csupán az esetek 1/3 magyarázza meg. Ami marad, annak rengeteg köze van a szegénységből fakadó stresszhez. Tehát minél szegényebb vagy ebben az országban, átlagosan nézve, annál rosszabb az egészségi állapotod. Ezért a szegénység kihat az egészségre, de nem az számít, hogy valóban szegények vagyunk-e, hanem hogy annak érezzük-e magunkat. Egyre inkább felismerjük, hogy a tartós stressznek jelentős hatása van az egészségre. De a stressz legfontosabb forrása a társadalmi kapcsolatok minősége. És ha van valami, ami csökkenti a társadalmi kapcsolatok minőségét, akkor az a társadalmi-gazdasági rétegződés. A tudomány kimutatta, hogy anyagi helyzettől függetlenül az a puszta tény, hogy rétegzett társadalomban élünk, stresszt okoz, és ez széleskörű egészségbeli problémákhoz vezet, és minél nagyobb az egyenlőtlenség, annál rosszabb a helyzet. Várható élettartam? Egyenlőbb országokban hosszabb? Kábítószer használat? Egyenlőbb országokban kevesebb? Elmebetegségek? Egyenlőbb országokban ritkábbak? A szociális tőke, vagyis, hogy az emberek mennyire bíznak egymásban. Egyenlőbb országokban természetesen magasabb. Tanulmányi képzettség foka. Egyenlőbb országokban magasabb. Gyilkosságok száma. Egyenlőbb országokban alacsonyabb. Bűnözés és bebörtönzöttek száma. Egyenlőbb országokban alacsonyabb. De sorolhatjuk tovább. Csecsemőhalandóság, elhízottság, fiatalkorú terhességek egyenlőbb országokban alacsonyabbak. És talán a legérdekesebb, az innováció egyenlőbb országokban magasabb. Ez megkérdőjelezi az ősrégi nézetet, hogy egy versengő, rétegzett társadalom valahogy mégis kreatívabb és találékonyabb. Ezen felül végeztek egy kutatást az Egyesült Királyságban, a Whitehall kutatást, amely kimutatta, hogy a betegségek társadalmi rétegek szerint oszlanak el, ahogy haladunk a társadalmi-gazdasági létrán fentről lefelé. Megállapították például, hogy a hierarchia legalsóbb fokain 4-szeres volt a szívproblémák okozta elhalálozások száma a legfelső fokokhoz képest. És ez a minta megfigyelhető függetlenül attól, hogy az egészségügyi ellátás mennyire hozzáférhető. Tehát minél kedvezőtlenebb egy személy relatív pénzügyi helyzete, átlagosan annál rosszabb lesz az egészségi állapota. E jelenség abban gyökeredzik, amit úgy nevezünk pszichoszociális stressz, és ez a társadalmunkat megfertőző legjelentősebb szociális torzulások alapja. Hogy mi az oka? A pénzügyi piaci rendszer. Tévedés ne essék. Ez a környezet legnagyobb pusztítója, a hulladéknak, az erőforrások kimerülésének, a környezetszennyezésnek a legjelentősebb forrása. Az erőszak legfőbb okozója, háború, bűnözés, szegénység, állatkínzás és embertelenség, a társadalmi és személyes neurózis legfőbb táplálója.
Elmebetegségek, depresszió, szorongás, arról nem beszélve, hogy a társadalmi paralízis legfőbb forrása, mely hátráltat bennünket abban, hogy új módszertanokat alkalmazzunk az egészségünk, az általános fenntarthatóság és a bolygó fejlődése érdekében. Nem egy korrupt kormányzat, nem a törvényhozás, nem egy szélhámos vállalat, nem egy banki kartell, nem az emberi természet hibája, és nem is egy titkos, rejtett összeesküvés, amely a világot kézben tartja. Valójában a társadalmi-gazdasági rendszer maga az, már alappilléreitől kezdve. Képzeljük el egy pillanatra, hogy lehetőségünk volna az emberi civilizációt alapjaitól újra tervezni. Tegyük fel, hogy felfedeztünk egy bolygót, amely a Föld pontos mása, és az egyetlen különbség az új bolygó és a mostani Föld között az, hogy ott az emberi evolúció nem történt meg. Tiszta lappal indulunk. Országok és városok nélkül, környezetszennyezés és politikusok nélkül, csak a tiszta, nyílt természeti környezet. Mit tennénk tehát? Először is kell egy cél, ugye? És méltán mondhatjuk, ez a cél túlélni. És nem csak egyszerűen túlélni, hanem optimális, egészséges, sikeres módon tenni azt. Valóban a legtöbb ember élni szeretne, és lehetőleg mindez szenvedés nélkül. Tehát ennek a civilizációnak az alapja a lehető legnagyobb mértékben kell támogassa, illetve fenntartsa az emberi életet, figyelembe véve a világ összes lakójának az anyagi szükségleteit. Ugyanakkor kizárva mindent, ami hosszú távon kárukra lehetne. Ha megértettük a maximális fenntarthatóság célkitűzést, a következő kérdés a módszerre vonatkozik. Milyen megközelítést alkalmazzunk? Lássuk csak, ha jól tudom, a Földön a társadalom működtetésére a politika módszerét használják. Tehát mit mond a republikánus, liberális, konzervatív vagy szocialista doktrina a társadalomtervezésről? Az égvilágon semmit. Hát a vallás? Gondolom a nagy teremtő hagyott valahol valami tervrajzot. Nem találok semmit. Na jó, akkor mi maradt? Van itt valami, amit tudománynak neveznek. A tudomány azért egyedülálló, mert módszerei megkövetelik, hogy az ötleteket, javaslatokat teszteljék, és legyenek megismételhetők. Ráadásul bármi, amivel a tudomány előáll, eredendően cáfolható. Más szóval a vallástól és a politikától eltérően a tudománynak nincs önérzete. Bármit is javasol, elfogadja annak a lehetőségét, hogy idővel megcáfolhatják. Nem ragaszkodik semmihez, és folyamatosan fejlődik. Nos, ez nekem kellően természetesnek hangzik. Tehát akkor a jelenkori 21. század elejé tudományos ismeretek birtokában és célunkat, az emberi populáció maximális fenntarthatóságát szem előtt tartva, hogy kezdünk neki a tényleges építkezésnek? Az első kérdés, amelyet fel kell tenni, mire van szükségünk az élethez? A válasz természetesen a bolygó erőforrásai. A víztől, amit megiszunk, az energián át, amit elhasználunk, a nyersanyagokig, amelyekből szerszámokat és menedéket készítünk magunknak. A bolygó különböző erőforrások tárháza. Ezek között van több olyan, amely szükséges az életünkhöz. E tény ismeretében létfontosságú, hogy tudjuk, mivel rendelkezünk, és az hol található. Ez azt jelenti, hogy felmérést kell végeznünk. Fel kell lelnünk és azonosítanunk a bolygó minden fizikai erőforrását, az egyes lelőhelyeken található mennyiséggel együtt, a rézlelőhelyektől a szélerőművek működtetésére legalkalmasabb helyszínekig, hogy energiát termeljünk. A természetes édesvízforrásoktól az óceánokban élő halak mennyiségének felbecsléséig, a legjobb minőségű mezőgazdasági területek azonosításáig, stb. De mivel mi emberek az idő folyamán fogyasztani fogunk ezekből az erőforrásokból, rájövünk, hogy nem csak felfedezni és beazonosítani kell az erőforrásokat, hanem számon is kell tartani őket. Gondoskodnunk kell arról, hogy nem fogyunk ki ezekből a dolgokból. Az nagy baj lenne. Ez azt jelenti, hogy követnünk kell úgy a felhasznált mennyiséget, mint az erőforrások természetes újratermelődési sebességét. Például, hogy mennyi időbe telik, míg megnő egy fa, vagy létrejön egy forrás. Ez a dinamikus egyensúly elve. Más szóval, ha gyorsabban használjuk el a fákat, mint ahogy visszanőnek, akkor komoly baj van, mert az nem fenntartható.
Hogyan tartsuk hát számon ezt a leltárt, különösen, hogy ezek a dolgok mindenfelé szét vannak szórva? Hatalmas ásványbányák vannak az Afrikának nevezett földrészen, energiabőség Közel-Keleten, hatalmas lehetőség árapálygenerátorok telepítésére Észak-Amerika keleti partvidéke mentén, a legnagyobb édesvízlelőhely Brazíliában van, stb. A jó öreg tudománynak erre is van javaslata. Úgy hívják rendszerelmélet. A rendszerelmélet felismeri, hogy a természetes világ anyaga az emberi szervezettől a Föld bioszférájáig a naprendszer által gyakorolt gravitációs vonzással egyetemben egyetlen hatalmas, szinergikusan összekapcsolt rendszer. Ugyanúgy, ahogy az emberi testsejtjei szervekbe tömörülnek, a szervek meg összekapcsolódva alkotják testünket. Mivel testünk nem élhet a bolygó erőforrásai, élelem, levegő és víz nélkül, bensőségesen kapcsolódunk a Földhöz. Tehát a természet példájára fogjuk az egész leltárkészletet, és a készletmozgási adatokkal együtt egy rendszert hozunk létre kezelésükre. Egy globális erőforráskezelő rendszert. Azért, hogy a bolygó minden releváns erőforrását számba vegyük. Egyszerűen nincs más logikus alternatíva, ha célunk a hosszú távú túlélés. Mindezt egy egységként kell kezelnünk. Ha ezt megértettük, áttérhetünk a termelés kérdésére. Hogyan használjuk mindezeket? Mi lesz a termelés menete, és miket vegyünk fontolóra, hogy biztosak lehessünk, az a lehető legoptimálisabb mód, így maximalizálva a fenntarthatóságot. Az első dolog, ami a szemünkbe ötlik, hogy állandóan törekednünk kell a takarékosságra. A bolygó erőforrásai alapvetően végesek, ezért fontos, hogy jó stratégiánk legyen. A stratégiai takarékosság kulcsfontosságú. A második dolog, amit észreveszünk, hogy egyes erőforrások nem olyan hatékonyak, mint mások. Sőt, használat közben néhány erőforrásnak szörnyű hatása van a környezetünkre, ami elkerülhetetlenül tönkreteszi saját egészségünket is. Például a kőolaj és a fosszilis üzemanyagok, akárhogyan használod fel, nagyon pusztító anyagokat bocsátanak a környezetbe. Épp ezért nagyon fontos, hogy az ilyen dolgokat csak akkor használjuk fel, ha feltétlenül muszáj. Szerencsénkre rengeteg nap, szél, árapály, hullám, hődifferenciál és geotermikus energiatermelési lehetőségünk van. Így objektív stratégiánk lehet arra, hogy mit használunk és hol. Hogy elkerüljük a negatív visszahatást, vagy bármit, ami a termelés vagy a felhasználás eredményeképp károsítja környezetünket, és ezzel minket is. Ezt stratégiai biztonságnak fogjuk hívni, a stratégiai takarékossággal összhangban. De ezzel a termelési stratégiáknak nem értünk a végére. Szükségünk lesz egy hatékonysági stratégiára is, a termelési folyamatok tényleges működéséhez. Így tehát arra a következtetésre jutunk, hogy nagyjából 3 különböző szabálynak kell megfelelnünk. Az első, tervezzünk minden terméket úgy, hogy a lehető leghosszabb ideig használható maradjon. Ugyanis minél több dolog megy tönkre, annál több erőforrásra lesz szükségünk a cseréjükre, és annál több hulladék keletkezik. A második, amikor a termékek tönkre mennek, vagy valamilyen oknál fogva nem használhatók tovább, nagyon fontos, hogy a lehető legtöbb részét visszanyerjük vagy újrahasznosítsuk. Tehát már a gyártás tervezésének legkorábbi szakaszában is figyelnünk kell erre a szempontra. 3. A rohamosan fejlődő technológiák esetében, mint például az elektronika, ahol a leggyorsabb a technológiai avulás mértéke, úgy kell terveznünk, hogy lehetőség legyen a fizikai frissítésekre. Ne kelljen kidobni az egész számítógépünket csak azért, mert egyetlen alkatrésze elromlott vagy elavult. Szóval egyszerűen úgy tervezzük meg az alkatrészeket, hogy azok könnyedén, darabonként, szabványosítva és univerzálisan cserélhetőek legyenek, a technológia várható változásait előrejelezve a jelenlegi tendenciák alapján. És amikor rájövünk, hogy a stratégiai takarékosság, a stratégiai biztonság és a hatékonysági stratégia mind pusztán technikai megfontolások, függetlenül bármilyen emberi véleménytől vagy részrehajlástól, egyszerűen beprogramozzuk ezeket a stratégiákat egy számítógépbe, amely képes mérlegelni és kiszámolni az összes releváns változót, lehetővé téve számunkra, hogy mindig a lehető legjobb módszert válasszuk ki a fenntartható termeléshez az aktuális ismereteink alapján. És bár ez bonyolultnak tűnhet, az egész nem több, mint egy jó öreg számológép, nem is beszélve arról a rengeteg döntéshozatali és ellenőrző rendszerről, melyeket jelenleg is használnak a világ különböző pontjain elszigetelt célokra. Ez csak a módszer kiterjesztése lenne.
Így most már nem csak egy erőforráskezelő rendszerünk van, hanem egy termelésvezérlő rendszerünk is. Mindkettő könnyen automatizálható, a legjobb hatékonyság, megőrzés és biztonság érdekében. A valóság az, hogy az emberi értelem, vagy akár az emberek egész csoportja sem képes nyomon követni mindazt, amit kellene. Számítógépekkel kell megoldani. És meg is lehet. Ezzel eljutunk a következő szintre. Elosztás. Milyen fenntarthatósági stratégiáknak van értelme? Nos, mivel tudjuk, hogy két pont között a legrövidebb út az egyenes, és a szállítójárművek meghajtásához energia szükséges, úgy minél rövidebb a szállítási távolság, annál hatékonyabb az elosztás. Árukat termelni az egyik kontinensen és átszállítani őket egy másikra csak akkor van értelme, ha a kérdéses áru egyszerűen nem állítható elő a célterületen. Máskülönben ez nem más, mint pazarlás. Lokalizálnunk kell a termelést, így az elosztás egyszerű, gyors és minimális energiát igényel. Ezt szomszédsági stratégiának hívjuk, amely egyszerűen azt jelenti, hogy csökkentjük az áruk által bejárt utat, amennyire csak lehet, legyen szó nyersanyagokról vagy végtermékekről. Természetesen ugyancsak fontos lehet tudni, hogy milyen javakat szállítunk és miért. Ez pedig a kereslet kategóriájába tartozik. Kereslet az emberek egészségéhez és magas életminőségéhez szükséges javakra. Az ember anyagi szükségleteinek spektruma kiterjed az alapvető létszükségletekre, mint étel, tiszta víz és menedék, valamint a szociális és szabadidős tevékenységekre, amelyek kikapcsolódást nyújtanak, személyes és közösségi élményeket. Mindkettő fontos tényező úgy az ember, mint a társadalom egészségében. Tehát nagyon egyszerűen készítünk egy felmérést. Az emberek leírják igényeiket, felmérjük a keresletet, és a gyártás a kereslet alapján kezdődik el. És mivel a különböző áruk keresleti szintje természetesen különböző régiók esetében ingadozni és változni fog, szükségünk van egy kereslet és elosztás követő rendszerre, hogy elkerüljük a túltermelést és a hiányt. Persze ez nem új ötlet. Ezt már ma is használja minden nagyobb áruházlánc, hogy a készleteit ellenőrzés alatt tarthassa. Csak hogy ez esetben globális szinten követjük a készleteket. De várjunk csak! Valójában nem is érthetjük a kereslet miben létét, amíg nem számolunk a javak felhasználásának módjával. Vajon logikus és fenntartható-e, hogy minden embernek legyen egy példánya minden legyártott termékből? Akár használja, akár nem. Nem. Az egyszerűen pazarló lenne. Ha egy személynek szüksége van egy eszközre, de tegyük fel csupán átlagosan napi 45 percig, sokkal hatékonyabb lenne, ha az az eszköz akkor lenne elérhető számára és bárki más számára is, amikor épp szüksége van rá. Sokan elfelejtik, hogy nem az eszköz az, amit akarnak, hanem a cél, amire az eszközt használják. Amikor felismerjük, hogy maguk a javak csak annyira fontosak, amennyire használjuk őket, megértjük, hogy a kizáró korlátozás, vagy amit ma tulajdonnak hívunk, mennyire pazarló, és környezeti szempontból mennyire észszerűtlen a szó alapvető gazdasági értelmében. Így ki kell dolgoznunk egy stratégiát, nevezzük stratégiai hozzáférésnek. Ez lenne aztán az alapja a kereslet és elosztás követő rendszerünknek. Ez biztosítja, hogy ki tudjuk elégíteni a népesség szükségletét, hozzáférést biztosítva bármihez, amire szükségük van, és bármikor, amikor szükségük van rá. Ami pedig a javak fizikai elérhetőségét illeti, központosított és regionális hozzáférési központoknak lenne a legtöbb esetben értelme, a lakosság közvetlen közelében elhelyezve. Így bárki egyszerűen bemehet, elviheti a terméket, használja, és amikor már nincs szüksége rá, visszaszolgáltatja. Valahogy úgy, mint ahogy a könyvtárak működnek manapság. Valójában ezek a központok nem feltétlenül úgy helyezkednének el a közösségen belül, mint a mai vegyesboltok, hanem a konkrét típusú javakra szakosodott központok ott lennének elhelyezve, ahol gyakrabban használják az adott javakat, ezzel is megtakarítva az ismételt szállításra fordítandó energiát. Amint ez a kereslet követő rendszer a helyére kerül, hozzákapcsolódik a termelésvezérlő rendszerhez és természetesen az erőforráskezelő rendszerhez, létrehozva ezáltal egy egységes, dinamikusan fejlődő, globális gazdasági gépezetet, amely fenntartható és biztosítja véges erőforrásaink épségét. Biztosítja továbbá, hogy csak a lehető legjobb minőségű, stratégiailag legmegfelelőbb javakat állítsuk elő, és hogy aztán minden a lehető legintelligensebb és leghatékonyabb módon kerülhessen szétosztásra.
Ennek a takarékosság alapú megközelítésnek az a következménye, hogy ez a logikus, alulról építkező, empirikus folyamata a takarékosságnak és hatékonyságnak az egyetlen, amely valóban fenntartható emberiséget határozhatna meg a bolygón, és valószínűleg valami olyat tenne lehetővé, amit még nem látott az emberi történelem. Hozzáférést a bőséghez. Nem csak az emberiség egy részének, hanem az egész civilizáció számára. Ezt a gazdasági modellt, amit az előbb leírtunk, a Föld erőforrás kezelésének és folyamatainak, ezt a felelősségteljes, rendszer szintű megközelítését így nevezhetnénk: erőforrás alapú gazdaság. Az elképzelést az 1970-es években Jacques Fresco társadalommérnök határozta meg. Ő már akkor megértette, hogy a társadalom ütköző pályán van a természettel és saját magával, minden szinten fenntarthatatlan, és ha a dolgok nem változnak, így vagy úgy, de megsemmisítjük önmagunkat. Mindezek a dolgok, amikről beszélsz, Jacques, megépíthetőek a mai tudásunkkal? Vagy csak találgatsz a mai ismereteink alapján? Nem, ezek a dolgok mind megépíthetők a mai tudásunkkal. 10 évbe telne megváltoztatni a Föld felszínét, átépíteni a világot egy második édenkertté. A döntés rajtatok áll. A nukleáris fegyverkezési verseny, a fegyverek fejlesztése, politikai úton próbálkozni a problémák megoldásával ugyan már. Minden politika úszik a korrupcióban. A kommunizmus, a szocializmus, a fasizmus, a demokraták, a liberálisok, be akarjuk olvasztani az embereket. Minden szervezetet, amely hiszi, hogy jobban élhetnének az emberek. Nincs néger kérdés, vagy lengyel kérdés, vagy zsidó kérdés, vagy görög kérdés, vagy női kérdések. Emberi kérdések vannak. Nem félek senkitől, nem dolgozom senkinek. Senki nem bocsáthat el, nincs főnököm. Amitől félek, hogy olyan társadalomban kell élnem, amilyenben ma élünk. A szabadpiaci rendszer nagyszerű volt úgy 35 évvel ezelőttig. Akkor volt legutoljára hasznunk belőle. Most változtatnunk kell a gondolkodásmódunkon, vagy elpusztulunk. A jövő horrorfilmjei a mi működésképtelen társadalmunkról fognak szólni, és a politika nagy szerepet játszana ezekben a filmekben. Sokan jellemzik ma a tudományt a ridegjelzővel, csak mert analitikus. És még azt sem tudják, mit jelent az, hogy analitikus. A tudomány jelentése pontos megközelítése annak, ahogyan a világ valójában működik. Tehát ki mondja az igazat, legyen az bármi. Egy tudós nem próbál meg jól kijönni az emberekkel. Elmondják, milyen tényekre bukkantak, minden dolgot meg kell kérdőjelezzenek, és ha néhány tudós előáll egy kísérlettel, ami megmutatja, hogy bizonyos anyagoknak melyek az erősségei, a többi tudósnak meg kell tudnia ismételni a kísérletet, és ugyanarra az eredményre kell jutniuk. Ha a tudós úgy érzi, hogy egy repülőgép szárnya a számítások alapján képes megtartani egy adott súlymennyiséget, még akkor is, ha homokzsákokat pakolnak rá, hogy lássák, mikor törik le, és elmondhassák, hogy a számításaik helyesek voltak-e vagy sem. Szeretem ezt a rendszert, mert mentes az elfogultságtól, és nem gondolja, hogy a matematika megoldhat minden problémát. Magát a matematikát is próbára kell tenni. Azt gondolom, minden rendszert, amit próbára lehet tenni, próbára is kell tenni, és hogy minden döntést kutatás alapján kell meghozni. Egy erőforrás alapú gazdaság egyszerűen a társadalmi kérdések tudományos módszerrel való megközelítése. Egy szemlélet, ami teljesen hiányzik a mai világból. A társadalom egy műszaki találmány, és az optimalizált egészség, a termelés, az elosztás, a városi infrastruktúra leghatékonyabb módszerei a tudomány és technológia területéről erednek, nem a politika vagy a monetáris gazdaság területéről. A társadalom ugyanazon a szisztematikus elven működik, mint mondjuk egy repülőgép, és egy repülőgépet nem lehet republikánus vagy liberális módon megépíteni. Hasonlóan a tudományos elképzelésünk igazolására maga a természet szolgáltat fizikai alapot, és a természet rendszere adott. Látszólagos fejlődése csak abból adódik, hogy egyre jobban megismerjük. A természet nincs tekintettel a szubjektív gondolatainkra, vagy hogy mit hiszünk igaznak.
Ehelyett választási lehetőséget ad. Megtanulhatunk igazodni a természet törvényeihez, és ezeknek megfelelően cselekedni, vagy úszhatunk az árral szemben, mind hiába. Nem számít, mennyire hiszel benne, hogy most csak úgy végig sétálhatnál a melletted lévő falon. A gravitáció törvénye nem fogja engedni. Ha nem eszel, meghalsz. Ha nem érintenek meg csecsemőkorodban, meghalsz. Bármilyen keményen is hangzik, a természet diktatúra, amire vagy odafigyelünk és vele összhangba kerülünk, vagy súlyos következményeket fogunk elszenvedni. Tehát az erőforrás alapú gazdaság nem más, mint az életet támogató, bizonyított ismeretek készlete, ahol minden döntés az optimalizált emberi és környezeti fenntarthatóságra épül. Ez figyelembe veszi a gyakorlati élettér fogalmát, amely minden ember számára alapvető szükséglet, függetlenül politikai és vallási értékrendjétől. Itt nem lehet szó kulturális különbségekről. Ez nem vélemény kérdése. A szükségletek azok szükségletek. A létszükségletek elérhetősége, mint a tiszta levegő, táplálóétel, tiszta víz és a pozitív, megerősítő, stabil, gondoskodó, erőszakmentes környezet nélkülözhetetlen szellemi és fizikai egészségünkhöz, evolúciós fejlettségünkhöz, és ezáltal magának a fajnak a túléléséhez. Egy erőforrás alapú gazdaság a rendelkezésre álló forrásokra épülne. Nem tölthetsz meg egy szigetet emberekkel, vagy építhetsz 50 000 lelkes várost anélkül, hogy biztosítva lennének a létszükségletek. Tehát amikor a széles körű rendszerelmélet kifejezést használom, először is egy térség felleltározásáról beszélek, és az ott található javak felméréséről. Nem csak építészeti, nem csak tervezési szempontból, viszont a tervezésnek az életszínvonal emelésének követelményeire kell épülnie. Én ezt értem egységes gondolkodásmód alatt. Étel, ruha, otthon, meleg, szeretet. Mind szükséges dolgok. És ha megfosztod az embereket bármelyiktől ezek közül, kevésbé működőképes emberi lényeket kapsz. Ahogy korábban vázoltuk, az erőforrás alapú gazdaság felépítése, a kitermelés, gyártás és elosztás globális rendszerelméleti megközelítése révén valós gazdasági mechanizmusokon alapul, ami garantálja a hatékonyságot és a fenntarthatóságot a gazdaság minden területén. Folytatva tehát a logikus tervezés gondolatmenetét, mi következik az egyenletünkben? Hol valósul meg mindez? A városokban. A város megjelenése a modern civilizáció meghatározó jellemzője. Szerepe a létszükségletek hatékony hozzáférhetőségének megteremtése, fokozott szociális támogatással és közösségi érintkezéssel. Hogyan terveznénk meg az ideális várost? Milyen alakja lenne? Négyzet? Trapéz? Nos, mivel ide-oda közlekedünk majd benne, a kényelem kedvéért legyenek minél egyenlőbbek a távolságok, ezért válasszuk a kört. Mit kell egy városnak tartalmaznia? Természetesen lakóövezetet, árutermelési övezetet, energiatermelési és mezőgazdasági terület is szükséges. De nekünk, embereknek szükségünk van gondozásra. Így kell kultúra, természet, pihenés és oktatás. Hát tegyünk bele egy szép nyitott parkot, szórakoztató és kulturális célú rendezvényközpontot, valamint oktatási és kulturális létesítményeket. És mivel köralaprajzzal dolgozunk, adja magát, hogy ezeket a funkciókat körkörös övezetekbe szervezzük, az egyes funkciókhoz szükséges terület függvényében, hogy minden könnyen elérhető legyen. Akkor lássuk mindezt részletesen. Először is nézzük az alapvető infrastruktúrát. Ezek a víz, áru, hulladék és energiaszállító csatornák lennének. Ahogy a jelenlegi városaink alatt is van víz- és szennyvízhálózat, kibővítenénk ezt a csatorna koncepciót a hulladék újrahasznosítás és a kézbesítés bevonásával. Nincs többé postás vagy szemetes. Beépítünk mindent a rendszerbe. Használhatunk automatizált csőpostát vagy hasonló technológiákat is. Ugyanez érvényes a szállításra. Integráltnak és stratégiailag tervezetnek kell lennie, hogy csökkentse vagy akár kiváltsa a pazarló személyautók használatát. Villamosok, elektromos szállítók és maglevek, amik gyakorlatilag bárhová vihetnek a városban, és össze is köthetnék a különböző városokat. És természetesen, ha autóra volna szükség, műholdas irányítás gondoskodik a biztonságról. Valójában ez az automatizálási technológia jelenleg is működőképes.
1,2 millió ember hal meg évente gépjármű balesetekben, és kb. 50 millióan sérülnek meg. Ez képtelenség, és nem is kéne, hogy így legyen. Hatékony várostervezéssel és automatizált sofőr nélküli autókkal ezek a halálesetek megelőzhetőek lennének. Mezőgazdaság. Hála a rendszerszemléletet nélkülöző és haszonelvű ipari módszereknek, rovarírtószerek, műtrágyák és egyéb kemikáliák használatával mára sikeresen tönkretettük a termőföld nagy részét ezen a bolygón. Ráadásul szervezetünket is teletömtük mérgekkel. Ezek a vegyszerek ma már jóformán mindenkiben kimutathatók, még a csecsemőkben is. De szerencsére van reménysugár. A hidroponika és aeroponika talaj nélküli rendszerei, amik a jelenleg szükségesnél akár 75%-kal kevesebb tápanyagot és vizet használnak fel. Így vertikális farmokon, ipari méretekben organikusan termeszthető az élelmiszer. Például 50 szintes, félhektáros parcellákon, és szinte egyáltalán nincs szükség rovarírtószerekre és általában szénhidrogénekre. Ez a jövője az ipari növénytermesztésnek. Hatékony, tiszta és bőséges. Tehát ilyen fejlett rendszerek töltenék ki a mezőgazdasági övezet nagy részét, és minden élelmet megtermelnének az egész város számára. Szükségtelen volna bármit importálni, ezzel megtakarítva időt, energiát és csökkentve a hulladéktermelést. És ha már energiáról van szó, az energiaövezet bőséges, megújuló energiahordozókból termelni az elektromosságot, különösen a szél, nap, geotermikus és hődifferenciál energiából, víz közelében pedig az árapály és hullámok erejéből. Az áramszünetek elkerülése és a pozitív energiamérleg biztosítása érdekében ezek az eszközök egy integrált rendszerben működnének, szükség esetén egymást ellátva, miközben a többletenergiát nagyméretű föld alatti kondenzátorokban tárolnák, hogy semmi se vesszen kárba. A város tehát nem csak önmagát látná el árammal, de bizonyos építmények önellátóak lennének, és elektromosságot állítanának elő fotovoltaikus festékek, szerkezeti nyomásátalakítók, vagy termoelektromos rendszerek segítségével, és egyéb már meglévő, de kihasználatlan technológiákkal. Ez természetesen felveti a kérdést, hogyan fogjuk ezeket a technológiákat és javakat előállítani. Ezzel el is jutottunk a termelés kérdéséhez. Az ipari övezet azon kívül, hogy kórházaknak és hasonló építményeknek ad otthont, az üzemi termelés központja lenne. A gyártás teljes egészében helyben történne, a nyersanyagok beszerzését pedig természetesen az imént taglalt globális erőforráskezelő rendszeren keresztül végezné, miközben a kereslet a város népességétől származna. A termelés mechanikáját illetően beszélnünk kell egy új, nagyon hatásos jelenségről, amely a történelem utóbbi éveiben bukkant fel. A jelenség neve gépesítés. Más néven a munka automatizálása. Ha körbenézel, megfigyelheted, hogy szinte bármit, amit manapság használunk, automatizáltan állítunk elő. A cipőd, a ruhád, a háztartási eszközeid, a kocsid, és így tovább. Mindezt automatikusan gépek állítják elő. Mondhatjuk-e azt, hogy a társadalmat nem befolyásolta-e jelentős technológiai fejlődés? Nyilvánvalóan nem. Ezek a rendszerek valóban új szerveződési formákat és igényeket teremtenek, sok más dolgot pedig elavulttá tesznek. Így aztán a technológiai fejlesztés és felhasználás tekintetében hatványozottan haladtunk előre. Az automatizálás egyértelműen folytatódni fog. Nem állíthatjuk meg az észszerű technológiák térnyerését. A történelem minden jelentős társadalmi átalakulásának a technológiai fejlődés az alapja. A mezőgazdasági forradalomtól és az eke feltalálásától kezdve az ipari forradalmon és a gépek feltalálásán keresztül egészen az információs korszakig a fejlett elektronika és számítógépek feltalálásáig, vagyis napjainkig. A mai fejlett gyártási módszereket nézve megállapíthatjuk, hogy a gépesítés már magától fejlődik. A különálló alkatrészek integrálásának hagyományos módszere egyre inkább átalakult teljes termékek egyetlen lépésben történő előállításává. Ahogy a legtöbb mérnököt, engem is ámulatba ejt a biológia, hisz rendkívüli mérnöki megoldások tárházát találhatjuk meg benne. Mert mi a biológia? Az önmagunkat sokszorosítani képes dolgok tudománya. Ez az élet legjobb meghatározása.
Szóval, mint mérnököt mindig is kíváncsivá tett az önmagukat lemásolni képes gépek ötlete. A RepRap egy háromdimenziós nyomtató, egy nyomtató, amelyet a számítógéphez csatlakoztathatsz, és ahelyett, hogy kétdimenziós papírlapra nyomtatna mintákat, valódi, megfogható, háromdimenziós tárgyakat készít. Nincs ebben semmi új. A 3D nyomtató körülbelül 30 éve léteznek. Az igazán nagy dolog a RepRapban az, hogy a saját alkatrészeit képes kinyomtatni. Ha van belőle egy, készíthetsz egy újabbat, és odaadhatod egy barátodnak, de más hasznos dolgokat is kinyomtathatsz. Az alapvető háztartási cikkek egyszerű kinyomtatásától kezdve egy személygépkocsi teljes karosszériájának létrehozásáig a fejlett, automatizált 3D nyomtatásban már most megvan a lehetőség, hogy átalakítsa a termelés bármely területét, még a házépítést is. A contour crafting valójában egy gyártási technológia, az úgynevezett 3D nyomtatás, amivel közvetlenül építünk térbeli tárgyakat egy számítógépes modell alapján. A contour crafting használatával lehetségessé válik egy 200 négyzetméteres lakás megépítése csupán gépek segítségével egyetlen nap alatt. Az emberek azért érdekeltek az építkezés automatizálásában, mert tényleg sok az előnye. Az építkezés például igen munkaigényes, és bár munkahelyeket teremt a társadalom egy szektorában, megvannak a maga problémái és bonyodalmai. Például az építkezés a lehető legveszélyesebb munka. Rosszabb, mint a bányászat vagy a mezőgazdaság. Világszerte ebben a szektorban a legmagasabb a halálos balesetek aránya. Aztán itt van a hulladék kérdése. Az Egyesült Államokban egy átlagos otthont felépíteni 3-7 tonna hulladékkal jár. Ez hatalmas mennyiség, ha az építkezések hatásait vizsgálva figyelembe vesszük, hogy a világban termelt anyagok 40%-át építkezéseken használják fel. Ez tehát nagy energia és erőforrás pazarlás, és nagy károkat okoz a környezetünknek is. Az, hogy kalapáccsal, szögekkel és fával építsük meg otthonainkat, a technológia jelenlegi állása mellett valóban képtelenség, és várhatóan ugyanazt az utat fogja bejárni, mint a termelő munkásosztály az Egyesült Államokban. David Autor közgazdász az MIT-től nemrégiben készített egy tanulmányt, amelyben azt állítja, hogy a középosztály idejét múlt, és fokozatosan helyettesíti az automatizálás. A gépesítés egész egyszerűen jóval termelékenyebb, hatékonyabb és fenntarthatóbb, mint az emberi munkaerő. A gépeknek nincs szüksége szabadságra, szünetre, biztosításra, nyugdíjra, mindemellett a nap 24 órájában képesek dolgozni minden nap. Termelékenységük és pontosságuk messze meghaladja az emberi munkaerőjét. A végkövetkeztetés tehát, az emberi munka egyre elavultabbá válik, és a manapság mindenfelé megfigyelhető munkanélküliség alapjaiban véve a technológiai hatékonyság növekedésnek az eredménye. Ezt az egyre növekvő tendenciát, melyet technológiai munkanélküliségnek nevezhetünk, a közgazdászok évek óta figyelmen kívül hagyták, csak mert az újonnan megjelenő ágazatok még képesek voltak felszívni a felszabaduló munkaerőt. Napjainkban a szolgáltatási szektor az egyetlen megmaradt hajtóerő. Az amerikai munkaerő több mint 80%-át foglalkoztatja, és ez az arány más iparosodott országokban is hasonló. Viszont már ebben a szektorban is egyre nagyobb a nyomás az újságautomaták, automatizált éttermek és üzletek megjelenése miatt. Mára már a közgazdászok is elismerik, amit éveken keresztül tagadtak. Nem elég, hogy a technológiai munkanélküliség fokozza a globális gazdasági visszaesés okozta általános munkaerőválságot, de minél inkább elmélyül a recesszió, annál gyorsabban történik a gyárak gépesítése. A csapda, amelyet fel sem fogunk, az, hogy minél gyorsabban gépesítünk, hogy pénzt spóroljunk, annál több ember marad munkanélkül, ugyanilyen mértékben csökkentve a vásárlóerőt. Ez azt jelenti, hogy amíg a vállalatok egyre olcsóbban állítanak elő dolgokat, egyre kevesebb embernek lesz ténylegesen pénze arra, hogy bármit is megvegyen. Függetlenül attól, mennyire válik olcsóvá. Így aztán a bérért való munkajátéka szép lassan elérkezik a végéhez. És ha egy pillanatra megnézzük, hogy a manapság létező munkáknak mekkora részét válthatná ki azonnal az automatizálás, arra jutunk, hogy a globális munkaerő 75%-át holnaptól gépesített megoldások helyettesíthetnék. Éppen ezért egy erőforrás alapú gazdaságban nem lehet pénzpiaci rendszer.
Egyáltalán nincs pénz. Mivel nincs rá szükség. Az erőforrás alapú gazdaság felismeri a gépesítés hatékonyságát, és elfogadja azt a hozadéka miatt. Nem küzd ellene, mint ahogy az napjainkban történik. Miért? Mert felelőtlenség lenne így tenni, ha fő célunk a hatékonyság és a fenntarthatóság. És ezzel visszakanyarodunk a városrendszerünkhöz. A középpontban található a központi kupola, amely nem csak az oktatási létesítményeknek és a szállítási hálózat központjának ad otthont, hanem itt található az a szuperszámítógép is, amely a város technikai üzemeltetését végzi. A város tulajdonképpen egy nagy automatizált gép. Érzékelőkkel rendelkezik valamennyi technikai övezetben, hogy nyomon követhesse az építési folyamatokat, az energiagyűjtést, a termelést, az elosztást és hasonlókat. Kérdés, hogy szükség van-e emberekre, akik felügyelik a folyamatokat? Nagy valószínűséggel igen, de ahogy a fejlesztések haladnak, egyre kevesebbre. Ha jól elosztjuk a feladatokat, a város népességének talán 3%-ára lenne szükség. És egy dolog biztos. Ez egy olyan gazdasági rendszer, melyet arra terveztek, hogy gondoskodjon rólad, és biztosítsa jólétedet anélkül, hogy napi rendszerességgel alávetnéd magad egy privát diktatúrának, gyakran technikailag felesleges és társadalmilag céltalan munkát végezve, nem létező adóssággal küzdve, mindezt azért, hogy megélj valahogy. Garantálom, hogy az emberek önként jelentkeznek majd egy olyan rendszer karbantartására és fejlesztésére, amely valóban gondoskodik róluk. Ide kapcsolódik az ösztönzés kérdése. És az az elterjedt felfogás, hogy ha semmi sem kényszerít, hogy megdolgozza megélhetésért, semmit tevően üldögélnél és lusta hájpacnivá változnál. Ez egy ostobaság. Valójában épp, hogy a jelenlegi munkarendszer szüli a lustaságot, ahelyett, hogy megoldaná azt. Ha visszagondolsz a gyermekkorodra, tele voltál élettel, vonzott az új dolgok megértése, az alkotás, a felfedezés. Aztán telt múlt az idő, és a rendszer arra kényszerített, hogy kiöltöd, hogyan szerezhetsz pénzt. És a tanulmányait kezdetétől az egyetemig erre a szűk látókörre korlátoztak. Csak azért, hogy végül fogaskerékké válj egy gépezetben, amiben a munka gyümölcse a felső 1%-ot gazdagítja. Tudományos kutatások kimutatták, hogy az embereket leleményesség és kreativitás tekintetében a pénz nem motiválja. Maga az alkotás a jutalom. A pénz ténylegesen csak akkor ösztönöz, ha ismétlődő, unalmas tevékenységekről van szó. Ezek pedig olyan szerepkörök, amelyek helyettesíthetők gépekkel. Ha innovációról van szó, mert az emberi elme valójában erre való, a pénzbeli ösztönzés csak akadálynak bizonyul. Ellentétes a kreatív gondolkodással, levon annak értékéből. Ez megmagyarázza azt is, hogy Nikola Tesla, a Wright fivérek és más feltalálók, akik jelentősen hozzájárultak mai világunk vívmányaihoz, miért nem a pénzt hajházták találmányaikkal. A pénz valójában hamis ösztönző, és 100-szor több torzulást okoz, mint amennyi hozadéka van. Jó reggelt az osztálynak, foglaljatok helyet. Először is körbe szeretnék menni az osztályteremben, hogy megkérdezzek mindenkit, mi szeretne lenni, ha felnő. Ki legyen az első? Oké, legyen Sára. Ha nagy leszek, a McDonald'sban akarok dolgozni, mint anyukám. Ó, a családi hagyomány. És te, Linda? Ha nagy leszek, prostituált leszek New York utcáin. Ó, egy szép lány, mi? Igazán nagyra törő. Na és te, Tomi? Ha nagy leszek, egy gazdag elitista üzletember leszek a Wall Streeten, és külföldi gazdaságok összeomlásából fogok profitálni. Vállalkozó szellem, és örömmel látom a más kultúrák iránti érdeklődést. Ahogy korábban megállapítottuk, az erőforrás alapú gazdaság tudományos módszerrel közelíti meg a társadalmi törődés kérdését, és ez nem csupán a technika hatékonyságára korlátozódik. Figyelembe veszi az ember és a közösség jólétét és ezek tényezőit. Végső soron mire jó egy társadalmi rendszer, ha nem vezet boldogsághoz és békés együttéléshez? Fontos tehát rámutatni, hogy a pénzrendszer megszüntetésével és az életszükségletek biztosításával a globálisan elkövetett bűncselekmények nagyjából 95%-os azonnali csökkenését tapasztalnánk, hiszen nem lenne miért lopni, sikkasztani, csalni.
A ma börtönben lévő 95%-a valamilyen pénzügyi bűncselekmény vagy kábítószerfogyasztás miatt került be. A kábítószerfogyasztás pedig betegség, nem bűn. És mi a helyzet a maradék 5%-kal? Akik sokak számára úgy tűnnek, hogy csupán az erőszak kedvéért erőszakosak? Ők egyszerűen csak gonosz emberek? Az ok, amiért őszintén szólva időpocsékolásnak tartom erkölcsi értékítéletekbe bocsátkozni az emberi erőszakról, az az, hogy mindez egy jottányit sem viszi előre akár az erőszakos viselkedés okainak megértését, akár annak megelőzését. Néha megkérdezik tőlem, hogy hiszek-e a bűnök megbocsátásában. A válaszom erre az, hogy nem. Éppen úgy nem hiszek a megbocsátásban, mint amennyire a kárhozatban sem hiszek. Majd akkor, ha mi, a közösség képesek leszünk úgy kezelni az erőszakot, mint közegészségügyi problémát megelőző orvoslással, nem pedig úgy, mint erkölcsi gonoszságot. Majd akkor, ha a saját hozzáállásunkat és feltevéseinket és értékeinket változtatjuk meg, akkor valóban sikerül majd csökkenteni az erőszak mértékét annak ösztönzése helyett, mert manapság ezt tesszük. Minél inkább törekszel az igazságosságra, annál több károd származik, mert nem létezik olyasmi, hogy valami igazságos. Ami történik, megtörténik. Ha az embereket vakbuzgó rasszistákká kondicionálják, ha olyan környezetben nőnek fel, ami ezt támogatja, miért hibáztatod ezért az egyént? Egy szubkultúra áldozatai. Segíteni kell rajtuk. Át kell terveznünk a környezetet, amely aberáns viselkedést eredményez. Ez a feladat, nem tömlöc bezárni egy embert. Ezért a bíró, az ügyvéd, a döntés szabadsága és hasonló fogalmak félrevezetnek. Hogy az egyén a rossz, vagy hogy az az ember egy sorozatgyilkos. A sorozatgyilkosokat kitermelik. A felfegyverzett katonák is azzá válnak, gyilkológépekké, mégse orgyilkosként tekint rájuk senki, mert az természetes. Azt mondjuk, nos, ez a pasas náci volt, zsidókat kínzott meg. Dehogy, ő zsidók kínzására lett nevelve. Mihelyest elfogadod a tényt, hogy az embereknek van választásuk és szabadon hozhatnak döntést, szabadon döntéseket hozni azt jelenti, hogy semmi sem befolyásol, amit én egyáltalán nem tudok felfogni. Mindannyiunk összes döntésére hatással van a kultúra, amelyben élünk, a szüleink és az uralkodó értékek. Befolyásolva vagyunk, tehát nem lehetnek szabad döntéseink. Melyik a világ legnagyszerűbb országa? A helyes válasz, nem jártam még mindenütt a világban, így nem tudok eleget a különböző kultúrákról ahhoz, hogy válaszoljak. Nem ismerek senkit, aki így beszélne. Azt mondják, hát a jó öreg Amerika a legnagyszerűbb ország a Földön. Nem végeznek felmérést. Voltál már Indiában? Nem. Angliában? Nem. Franciaországban? Nem. Mire alapozod akkor a feltevésed? Nem tudnak válaszolni, ezért feldühödnek, azt mondják. Az Istenit, ki a fene vagy te, hogy megmond nekem, mit gondoljak? Ne feledd, eltévejedett emberekkel van dolgod, nem terheli őket felelősség a válaszaikért. A kultúra áldozatai, ami azt jelenti, hogy a kultúrájuk befolyással van rájuk. Amikor az erőforrás alapú gazdaság ötletét fontolgatjuk, van egy sor ellenérv, amelyet gyakran felhoznak. Igen? Tudom én, mi Igen? ez, Cimbi? Úgy hívják ezt, hogy marxizmus. Stalin 800 milliárd embert ölt meg az ilyen eszmék miatt. Hey, nyugi! Nyugodjanak meg, mindenki nyugodjon meg! Nyugodjanak meg! És ahogy a fejetlenséggel uralkodott a tömegen, a döbbentés összezavarodott narrátor hirtelen halálos szívrohamot szenvedett. És a látszólagos kommunista propagandafilm megszűnt létezni.
Korábban beszéltem ilyesmikről agytrösz jellegű ötleteléseken, ilyen római klubfélékben és hasonlókban. Marxista, mondják. Micsoda? Marxista? Hát ezt honnan szedted? Van ez az ikonjuk, amibe kapaszkodnak. Ez a szent grájuk. Ráadásul egy ilyen egyszerű dolog. Megkérdik tőlem, hogy szocialista vagyok-e, kommunista vagy kapitalista. Egyik sem. Miért gondolják, hogy csak ezek a lehetőségek vannak? Ezeket a politikai konstrukciókat olyan írók alkották, akik azt gondolták, hogy a bolygónk végtelen erőforrásokkal rendelkezik. E politikai eszmék nem számolnak azzal, hogy bármiből hiány léphet fel. A kommunizmus, a szocializmus, a szabadpiac, a fasizmus mind a társadalmi evolúció lépései. Nem juthatsz egyetlen lépéssel egyik kultúrából a másikba. Vannak köztes rendszerek. Még mielőtt bármilyen izmusról esne szó, ott van az életterünk, amit az előbb úgy fogalmaztam meg, hogy az ezt követő levegővételethez szükséges feltételek összessége, és ebben benne van a levegő, amit lélegzel, a víz, amit iszol, a biztonságod, a számodra elérhető oktatás. Mindezen dolgok, amiken osztozunk, és amik nélkül élet nem létezhet semmilyen kultúrában. Szóval újra kell kezdenünk az élettér fogalmától, és az élettér már nem izmusok kérdése, az élet értékeinek elemzéséről szól. Egyszerű történelmi tény, hogy bármely társadalom uralkodó szellemi kultúrája mindig az adott társadalom uralkodó rétegeinek érdekeit tükrözi. Egy rabszolgatartó társadalomban az emberekről és jogaikról alkotott hit a rabszolgatartók érdekeit fogja tükrözni. Ugyanígy egy társadalomban, amely bizonyos emberek irányítására és milliók életéből és munkájából való gyarapodására alapoz, az uralkodó szellemi kultúra ezen uralkodó réteg érdekeit tükrözi. Szóval, ha együtt nézed a dolgokat, látod, hogy az eszmék, amik áthatják a pszichológiát, a szociológiát, a történelmet, a politikai gazdaságtant és a politikatudományt, mind alapvetően az elit érdekeltségeit tükrözik. És a tudósokat, akik ezt túl sokat vitatják, általában félrelökik, vagy radikálisoknak állítják be őket. Egy kultúra uralkodó értékei általában támogatják és fenntartják azt, ami az adott kultúrában elismeréssel bír. És egy társadalomban, ahol a sikert és a státuszt anyagi gazdagságban mérik, nem abban, hogy ki hogyan járul hozzá a társadalomhoz, egyszerű megérteni, hogy miért olyan a világ állapota, amilyen. Egy értékrendzavarral van dolgunk, melyben teljesen természetellenes módon az egyén és a közösség jólétének elsőbbségét háttérbe szorítják a mesterséges vagyonszerzés és a határ nélküli növekedés káros ideájai. És mint egy vírus, ez az értékrendbetegség minden oldalát áthatja az államvezetésnek, a médiának, a szórakoztatóiparnak, sőt, az oktatási intézményrendszernek is. És a rendszerbe különböző védőmechanizmusok vannak beépítve, amik megvédik bármitől, ami közbeavatkozhatna. A pénzügyi és piaci rendszer vallásának buzgó hívei, a status quo önjelölt védelmezői állandóan kibúvót keresnek, hogy távol maradjanak minden olyan gondolattól, ami a hitvilágukkal összeütközésbe kerülne. A leggyakoribb kibúvó az előrevetített kettősségek. Ha nem republikánus vagy, akkor demokrata, ha nem keresztény, akkor sátánista. És ha úgy érzed, hogy a társadalom jelentősen fejlődhetne, netán mindenkiről ugyanúgy gondoskodhatna, akkor csak egy utópista vagy. És mindközül a legalattomosabb. Ha nem vagy a szabad piac pártján, akkor maga a szabadság ellen vagy. Én hiszek a szabadságban. Ahányszor a szabadságszót hallod bárhol, vagy a kormányzati beavatkozás kifejezést hallod bárhol, ez dekódolva annyit jelent. Egy maximális határt szabni annak, hogy pénzt még több pénzé tegyenek magánszemélyek. Ennyi. Mikor olyasmit mondanak, hogy több árucikk kell az embereknek, ez szabadság a zsarnokság ellen, és így tovább. Ahányszor ezeket látod, lefordíthatod ugyanarra, és szerintem fel fogod fedezni ezt a kölcsönviszonyt mindaddig, amikor ezeket a kifejezéseket használják. Ezt talán egy szintaxis jelenségnek hívhatjuk. A megértés és értékítélet uralkodó szintaxisának. Ezt a szintaxis jelenséget tudatunkon kívül használjuk.
Így azt mondhatjuk, hogy én ezt nem így értettem, de valójában ezt teszik. Ugyanúgy, ahogy a nyelvtant is használod, és vannak nyelvtani szabályok, amelyeket úgy használsz, hogy nem is tudod, mi a szabály. Szóval, amivel szembenézünk, azt én úgy hívom uralkodó értékszintaxis, ami ezt fejezi ki. Szóval ahányszor ezeket a szavakat használják, kormányzati beavatkozás, a szabadság hiánya, vagy szabadság, vagy haladás, fejlődés, te szépen dekódolod magadnak, hogy mind ugyanazt jelenti. Persze, amikor a szabadság szót hallod, az általában ugyanabban a mondatban szerepel, mint az a valami, amit úgy hívnak demokrácia. Lenyűgöző, ahogy az emberek ma azt hiszik, hogy ténylegesen befolyásolni tudják azt, amit a kormányuk csinál, elfelejtve, hogy rendszerünkben természeténél fogva minden eladó. Az egyetlen szavazat, ami számít, az a pénz szavazata. És mindegy, hogy különböző aktivisták mennyit kiabálnak etikáról és felelősségre vonásról. Egy piaci rendszerben minden politikus, minden törvényhozás és ennél fogva minden kormány megvásárolható. A 2007-ben bankmentésre költött 20 billió dollárból például teljesen kiválthattuk volna a globális energiainfrastruktúrát megújuló eljárásokkal. Ehelyett ez a pénz olyan intézményekhez került, amelyek szó szerint semmit nem tettek, hogy segítsék a társadalmat. Intézmények, amiket akár holnaptól eltörölhetnénk minden káros következmény nélkül. A vakbeidegződés, miszerint a politika és a politikusok az emberek jólétéért léteznek, tovább él. A tény az, hogy a politika egy üzlet. Ugyanolyan, mint az összes többi ebben a piacalapú rendszerben, és elsősorban a saját érdekükkel törődnek. Én a lelkem mélyén nem hiszek a politikai eljárásokban. Szerintem a rendszer úgy húzódik össze és tágul, ahogy akar. Alkalmazkodik a változásokhoz. Úgy gondolom, a polgári jogok mozgalma is egy alkalmazkodás volt azok részéről, akik az országot birtokolják. Szerintem pontosan látják, hogy hol szolgálják a dolgok a saját érdeküket. Pontosan tudják, hogy egy bizonyos mértékű szabadságot engedniük kell. A szabadság illúziója adja az embereknek évente egy választónapot, hogy meglegyen nekik az értelmetlen választás ábrándja. Egy értelmetlen választásé, és mi megyünk, mint a rabszolgák, és azt mondjuk, én szavaztam. A viták határai ebben az országban már rég le vannak szögezve, mielőtt a vita egyáltalán elkezdődne. Mindenki mást félretolnak, kommunistának és hazaárulónak bélyegeznek. És hogy talán a hatalommal bíró emberek esetleg összeülnek és tervezgetnek? Ugyan. A rendszer védelmi mechanizmusai közül 2 rendszeresen visszatér. Az egyik, hogy a jelenlegi rendszer idézte elő a bolygón bekövetkezett jelentős fejlődést. Ez nem így van. Az úgynevezett gazdagságnövekedést és a népességnövekedést a következő dolgok idézték elő. A termelési technológiák exponenciális fejlődése, vagyis a tudományos leleményesség, és a bőséges szénhidrogén energiatartalékok felfedezése a korszak elején, ami jelenleg a teljes társadalmi gazdasági rendszer alapja. A szabadpiaci, kapitalista, monetáris piaci rendszer, nevezzük akárhogy is, nem tett más, csak meglovagolta a jelenségek hullámát, megteremtve egy torz ösztönzési rendszert és az említett 2 jelenség gyümölcseinek véletlenszerű és súlyosan igazságtalan elosztási módszerét. A másik védekező mechanizmus a társadalmi előítélet, egy éveken át tartó propaganda eredménye, amely szerint bármely más társadalmi rendszer az úgynevezett zsarnokság felé vezető út. Olyan neveket említenek, mint Sztálin, Mao, Hitler, és az általuk kioltott emberi életek számát. Bármennyire önkényesek is voltak ezek az emberek és az általuk fémjelzett társadalmi formák, ha halálról van szó, ha az emberi lények módszeres, mindennapos tömegpusztításáról van szó, a történelem során soha semmi nem vette fel a versenyt azzal, amit ma tapasztalunk. Az éhínséget legalábbis az utóbbi 100 évben nem az élelmiszerek hiánya okozta. A relatív szegénység okozta. A gazdasági erőforrások elosztása olyan egyenlőtlen volt, hogy a szegényeknek egyszerűen nem volt elegendő pénzük, hogy élelmiszert vásároljanak, ami pedig rendelkezésre állt volna, ha meg tudták volna fizetni. Ez a strukturális erőszak mintapéldája. Másik példa. Afrikában és más vidékeken, de különösen Afrikában emberek 10 milliói halnak meg AIDS-ben. Miért kell meghalniuk? Nem azért, mert nem tudjuk kezelni az AIDS-et,
A gazdag országokban is több millió a HIV fertőzött, de ők nagyon jól megvannak, mert megkapják a kezeléshez szükséges orvosságokat. Afrikában az emberek nem a HIV vírus miatt halnak meg AIDS-ben, hanem azért, mert nincs pénzük, hogy megfizessék az életben tartásukhoz szükséges orvosságokat. Gandhi is így látta ezt. Ő mondta, az erőszak leghalálosabb formája a szegénység. És tökéletesen igaza van. A szegénység sokkal több embert pusztít el, mint a történelem összes háborúja, többet, mint a történelem összes gyilkosa, többet, mint a történelem összes öngyilkossága. A strukturális erőszak több embertől meg, mint a viselkedésből fakadó erőszakos cselekmények együttvéve, és ugyanakkor a strukturális erőszak a viselkedésből fakadó erőszak legfőbb oka. A kőolaj, ami az emberi civilizáció építményének az alapja, mindenütt jelen van. Az iparosított világban az általunk elfogyasztott ételek minden egyes kalóriájához 10 kalóriányi szénhidrogén alapú energiára van szükség. A műtrágyák földgázból készülnek, a növényvédőszereket kőolajból állítják elő. Kőolaj származékok hajtotta gépeket használunk a vetéshez, szántáshoz, öntözéshez, betakarításhoz, szállításhoz és csomagoláshoz. Az élelmiszert műanyagba csomagoljuk, az is kőolaj. Minden gumiabroncsban 26,5 liter kőolaj van. A kőolaj mindenütt jelen van. Ennek köszönhetjük, hogy a bolygón közel 7 milliárd ember él. Az olcsó és könnyen elérhető energia megjelenése, mely mellesleg több milliárd látástól vakulásig dolgozó rabszolga teljesítményének felel meg, oly szélsőségesen változtatta meg a világot a múlt század során, hogy a lakossága 10-szeresére nőtt. De 2050-re az olajkészletek a jelenlegi lakosság felét sem lesznek képesek ellátni, ha életmódunkon nem változtatunk. Hatalmas kiigazításra van szükség, hogy másképp éljünk. Ma a világon minden hordónyi újonnan feltárt kőolajra 6 hordónyit használunk el. 5 évvel ezelőtt ez még csak 4 hordónyi volt. Egy év múlva már 8 hordónyira lesz szükség. Ami szerintem aggasztó az, hogy világszerte sehol sem tesznek komoly erőfeszítést a kormányzatok és ipari vezetők, hogy valamit változtassanak ezen. Vannak tétova próbálkozások több szélerőmű építésére, és hogy talán az árapály energiával is csinálnának valamit. Vannak kísérletek arra, hogy autóinkat picivel hatékonyabbá tegyük, de semmi forradalmi újítást nem látni. Minden intézkedés elenyésző apróság, és úgy gondolom, hogy ez elég ijesztő. A kormányokat pedig olyan közgazdászok irányítják, akik nem szeretik hallani azt, amiről beszélünk, és a fogyasztást próbálják stimulálni, hogy visszaállítsák a hajdani virágzást. Abban a reményben, hogy vissza tudják állítani a múltat. Egyre több és több pénzt nyomtatnak, mindenféle fedezet nélkül. Tehát ha a gazdasági helyzet javul, és a híres növekedés újra visszatér, csak rövid életű lesz, mert rövid időn belül, évek helyett hónapokon belül újra nekiütköznek a kínálat korlátjának. Újabb árrobbanás és még mélyebb válság következik. Úgy gondolom, ördögi körbe kerültünk. A gazdasági növekedés fokozódik, majd az árak felmennek, végül minden bedől. Épp itt tartunk most. Aztán fokozatosan lendül fel a gazdaság, de nem lesz már olyan térség, ahol képesek leszünk olcsó energiát előállítani. Itt vagyunk a csúcson. Az olajtermelés lejtőre került. Nincs lehetőség arra, hogy felgyorsítsuk az olajkitermelést, ami azt jelenti, hogy leállások következnek, az olajár visszaesik, ahogyan 2009-ben is történt, de ahogy van egy kis fellendülés, az olajára újra emelkedni fog. Látható, hogy még ezen az árszinten is, a pénzügyi és gazdasági összeomlással a nyakunkon, az emberek igen nehezen tudják ezt megfizetni. A világ olajtermelése jelenleg nagyjából 86 millió hordó naponta. Az elkövetkező 10 évben hozzávetőlegesen 14 millió hordót mással kell helyettesíteni, és még nincs semmi, ami ennek a keresletnek akár 1%-át is fedezhetné. Ha nem teszünk valamit elég gyorsan, hatalmas energiahiány lép fel. Szerintem az a nagy hiba, hogy nem ismertük fel már egy évtizeddel ezelőtt,
hogy közös erőfeszítéssel kellene fejleszteni a fenntartható energiaformákat. Úgy gondolom, unokáink elképedve fognak erre visszatekinteni. Hisz tudtátok, hogy egy véges mennyiségű áruról van szó. Hogy képzeltétek azt, hogy olyasmi köré építetek gazdaságot, ami elfogy? A történelem során fajunk először néz szembe egy alapvető erőforrás kimerülésével, amely nélkül jelenleg nem vagyunk életképesek. Ráadásul annak ellenére, hogy az olaj egyre ritkább, a gazdasági rendszer vakon tovább erőlteti ezt a rákfenés növekedési modellt, hogy az emberek újabb és újabb autót vegyenek, hogy emelkedjen a GDP, és munkahelyeket teremtsünk, ezzel is csak a hanyatlást sürgetve. Vajon vannak megoldások, amelyek helyettesíthetnék a szénhidrogén gazdaság építményét? Természetesen vannak, de az út, amelyet be kellene járni a változások eléréséhez, nem járható be a piaci rendszer protokolljai szerint, amely az új megoldások bevezetését csak is a profit mechanizmusán keresztül teszi lehetővé. Az emberek nem fektetnek megújuló energiába, mert nincs benne pénz sem rövid, sem hosszú távon. A dolog keresztülviteléhez szükséges elhivatottság csak súlyos anyagi veszteségeket von maga után. Tehát nincs rá pénzbeli ösztönzés, és ebben a rendszerben pénzbeli ösztönzés nélkül nem történik semmi. Az olajtermelés tetőzése ráadásul csak egyike az egyre közeledő környezeti társadalmi vonatszerencsétlenség számos következményének. A másik az édesvízkészletek kimerülése. Az édesvízből, amely létünk alapeleme, már is hiány mutatkozik 2,8 milliárd ember számára, és a jelenlegi ütemben 2030-ra már 4 milliárd ember marad víz nélkül. A szántóföldjeink, amelyeket jelenleg élelmünk 99,7%-ának megtermelésére használunk, 40-szer gyorsabban merülnek ki, mint ahogy regenerálódni képesek, és az utóbbi 40 évben a szántóföldek 30%-át tönkretettük. Nem beszélve arról, hogy a szénhidrogén mai mezőgazdaságunk gerince, és ahogy fogy, úgy fogynak majd az élelmiszerkészletek is. Az erőforrásokat illetően általánosságban elmondható, hogy a jelenlegi fogyasztási szokások mellett 2030-ra már 2 bolygóra lesz szükségünk az ütem fenntartásához. Ráadásul létfontosságú ökológiai rendszerünk folyamatosan pusztul. Mindezen tényezők mellett ott a szinte exponenciális népességnövekedés. 2030-ra bolygónk lakossága meghaladhatja a 8 milliárd főt. 2030-ig csupán az energiatermelésben 44%-os növekedésre lenne szükség, hogy a keresletet fedezni tudjuk. És mivel a pénz az egyedüli tényező, amely cselekvésre buzdíthatna, hogyan várhatjuk, hogy a bolygó akár egyetlen országa is meg tudja fizetni a hatalmas átalakításokat, amelyekkel forradalmasítható a mezőgazdaság, a vízfeldolgozás, az energiatermelés és minden más, mikor az adósságok világméretű piramisjátéka lassan az egész világot megbénítja. Nem beszélve arról, hogy a technológiai munkanélküliség természetéből adódóan a most tapasztalható munkanélküliség megszokottá válik, nem lesznek új munkahelyek. Végül széleskörű társadalmi kilátásaink az alábbiak. 1970 és 2010 között a szegénység megduplázódott a fennálló rendszernek köszönhetően. A jelenlegi helyzetünk ismeretében mi más jöhet még, mint a szegénység újabb kétszereződése, mint még több szenvedés és tömeges éhínség? Már nem lesz semmiféle fellendülés. Ez nem egy elhúzódó válság, melyből egy napon kikecmergünk. Úgy gondolom, hogy az elkövetkező gazdasági összeomlásokat súlyos civil lázongások fogják követni, amikor a munkanélküli segélyt nem fizetik, mert az államoknak nincs pénze rá. Majd amikor a helyzet annyira elmérgesedik, hogy az emberek elveszítik hitüket megválasztott vezetőikben, változást fognak követelni, ha közben meg nem öljük egymást, vagy el nem pusztítjuk a környezetet. Én csak attól tartok, hogy elérhetünk a ponthoz, ahonnan nincs visszaút. És ez végtelenül aggaszt. Mindent megteszünk, hogy elkerüljünk egy ilyen helyzetet. Világos, hogy egy hatalmas átalakulás küszöbén áll az emberiség. Amivel jelenleg szembesülünk, az egy alapvető változás a múlt századból ismert életvitelhez képest. A gazdaság és a bolygó erőforrásai között muszáj kapcsolatnak lennie, legyen az erőforrás akár maga az állatvilág vagy a növényvilág, az óceánok egészsége vagy bármi más. A pénzalapú gondolkodásmód addig nem nyugszik, míg az utolsó emberi lény el nem pusztul.
A benfentesek csoportja bármit meg fog tenni, hogy hatalmon maradjon. És ez az, amit észben kell tartanod. Bevetnek katonaságot, hazugságokat, bármit, ami kell a hatalmon maradáshoz. És sosem fogják feladni. Mert nem ismernek egyetlen más rendszert sem, mely életben tartaná a fajtájukat. a straight and stronger course to the corner of your life. Just remember that the goal is for us all to capture all we want. We have to don't surround yourself with yourself. Move on back to squares. Send an instant karma to me, and I shall live with love and care for yourself. 'Cause it's time and time with your time, and it's new.
So satisfied, I'm on my way.